not very sure about social media? Ki az, aki nem biztos magában a social médiában? Yeah? Okay, fantastic. So this is the beginning. Do we agree? Na így, ez az egész. We're going to start today. From zero. Nulláról kezdünk. Today's baby steps. Az első lépések ma. And I'll show you a couple of tricks. És akkor mutatok nektek egy pár trükköt. Okay, but it's baby steps. De abszolút a legelejéről. I would explain it the way I explain it to my mom. Úgy fogom elmagyarázni, hogy az édesanyámnak is who is elmagyaráztam. 60 years. Aki 60 múlt. And she has just started social media. És most kezdte a social media. And it's actually she's becoming really good at it. És most már egyre jobb és jobb benne. And there is something special when a person who is more than 50 years who starts to work with social media. Van egy különlegessége annak, amikor valaki, aki elmúlt már 50, akkor kezd bele a social media világába. It's very unique. Mert ez annyira különleges. The oldest person I have in my team who works through social media and recruits a lot of people. Az idősebbek, akik a csoportomban dolgoznak a social médiában és ott toboroznak. She's 73 years. A legidősebb 73 éves. Yeah. Okay, next page please. So I work a lot through Instagram. So today we are going to talk a bit about Instagram, a lot about Instagram and a little bit about Facebook. Én nagyon sokat dolgozom az Instagramon, és ma arra fogunk beszélni, hogy hogyan dolgozok rajta, és egy keveset a Facebookról is. Let's just see why I have chose Instagram, okay? Nézzük, hogy miért az Instagramot választottam. Because it's a platform, it's a social media platform. Ez egy ugyanolyan social media felület, mint a Facebook. Designed to invoke feelings. Csak arra való, hogy érzelmeket keltsen. Through pictures. Képeken keresztül. Anybody has an album of their family album here? Van bárkinek van egy családi fotóalbum. Family album? Photo album, yeah, traveling and so on. Yeah? Utazás, stb. If you want to, let's say that you go to, let's say this event right here, right? It's an amazing event. Lássuk ezt a rendezvényt itt, ez egy csodálatos rendezvény. You had an amazing time. Nagyon jó töltjük itt az időt. Met a lot of people. Jó sokan vagyunk. Yeah. And became inspired. Inspirációt nyerünk. Yeah, right? So imagine if you would make a traditional photo album. Ha csinálnál egy hagyományos fotóalbumot, and when you come home, you show the photo album to your family and friends and your team. És ha hazavinnéd ezt a fotóalbumot, és elkezdenéd megmutatni a családodnak, a csoportodnak, would it be easier for you to sell it the next year's event? Könnyebb lenne a következő évi rendezvényt eladnod a fotók segítségével? Yeah, it's as simple as that. Ilyen egyszerű az egész. That's Instagram. Ez az Instagram. Okay? Instagram today has 58 times more likely to get likes and comments and share brands than Facebook and Twitter. Az Instagramon 58-szor nagyobb az esély annak, hogy lájkot, vagy kommentet, vagy megosztást kap a posztod, mint a Facebookon vagy a Twitteren. Because it's not complicated, it's very simple. Mert ez nagyon egyszerű, nincs benne semmi ördögősség. And another thing about Instagram is that in Facebook people also complain a lot. Mert a Facebookon nagyon sokat magyaráznak az emberek. People have all kind of stupid stuff there. Egy csomó hülyeséget feltöltenek. It's not always inspirational, do you agree? Nem mindig inspiráló ezzel. Egyetértetek? But Instagram is actually made to inspire. De az Instagram arra való, hogy inspiráljon. So if anybody, for example, says hi to you on Instagram, mondjuk, ha valaki köszön az Instagramon, it's normal. Ez tök normális. You know, that's what Instagram is there for. Erre való az Instagram. You know, it's there for brand your product, yourself, your family. Hogy arra való, hogy megmutasd a terméket, felépítsd az imidzsed, a terméket, a családodat, saját magadat. And Instagram also has a very clear idea of who is open and who is closed. És az Instagramon nagyon egyszerűen beállítható, hogy ki az, aki nyitott, és ki az, aki zárt. Because you can have an open profile and you can have a closed profile. Lehet egy nyitott profilod, és lehet egy zárt profilod. And you know that you don't have to talk with a closed profile. Nagyon nem kell beszélnünk, hogy mit jelent a zárt profil, hiszen azt nem érdemes használnunk.
So you can talk with open profile. Tehát mi a nyitott profilról fogunk most beszélni. So if you want to build a relationship to an open profile person, Ha kapcsolatot szeretnél építeni egy nyitott profilra rendelkező személlyel, and that person would take your approach as negative, és ha negatívnak ítéli meg a te próbálkozásodat, then that person doesn't know how Instagram works. akkor ő nem tudja egyszerűen, nem tudja, hogy hogyan Then they have to close működik their profile. az Instagram, és be kell, hogy zárj, tehát át kell, hogy váltson akkor zárt profilra. Then you can write, oh, I'm sorry, I thought you had an open profile. That's the reason I approached you and said hi. És mondhatod neki nyugodtan, hogy nyitott a profilod, ezért írtam, hiszen ez erre való. Since you didn't like it, I recommend that you close it. Ha nem szereted, ha ez neked nem tetszik, akkor azt javaslom, hogy válts zárt profilra. Do you understand? Értitek? It's as simple as that. Ilyen egyszerű. Okay? And it's very easy to connect with cold contacts, like I said. Nagyon egyszerű kapcsolatokat építeni és kapcsolatba lépni emberekkel. And to a broader market, És szélesíteni a piacot. in almost all the countries, Forever is represented. Az összes olyan országban, ahol a Forever vállalkozás elérhető. And one of the things that I really like about Instagram as a network marketer, És network marketing üzletépítőként a dolog, amit nagyon-nagyon szeretek az Instagramban, it's very simple. hogy nagyon-nagyon egyszerű. There are only few things you can do with it. Csak egy pár dolgot tudsz megcsinálni, You don't have to learn a lot of tricks and things, there are only few things you can do with it. és mivel kevés dologról beszélünk, nem kell egy csomó mindent megtanulnod, egy csomó trükköt nem kell átvenned. So it's very limited. Szóval ez nagyon korlátozott. Yeah. Can I get the next page, Attila? Okay. Now, what I'm going to say to you is very important. Amit most fogok mondani, az nagyon-nagyon fontos. I wish I had something to draw on, but it's okay, I can talk about it. Erről szerintem nagyon érdemes, hogy beszéljünk. Anybody watch football here? Football, Van, aki szereti itt a labdarúgást? Anybody don't know what football is? Van, aki nem tudja, hogy mi ez a foci? Everybody knows what it is, right? Mindenki tudja, hogy mi az, ugye? I used to play football as well when I was younger. Amikor fiatal voltam, én is fociztam. So I'm going to show you how to build a business, making you understand how football works. Meg fogom neked mutatni azt, hogy hogyan építs üzletet, Okay? az alapján, hogy hogyan működik a foci. Everybody has seen the football ground, right? Mindenki látott már focipályát. Okay? And on each side there is a goal, Mindkét oldalon van egy kapu. and on each side there is a box. Mindkét oldalon van egy doboz. Do you understand? Yeah. Yeah? This box is what we call the 16-meter box. Ez a 16-os. Okay? 16-meter box. Okay. One of the best football trainers in the world Az egyik legjobb foci edző a világon said that the team that can get most balls into the box az a csapat, amelyik a legtöbb labdát tudja eljutatni a 16-oson belőle, of the opposition az ellenfél 16-osához természetesen. had better chance of winning the match. Nagyobb esélye van megnyerni a meccset. Do you understand that? So if I was Barcelona Ha mondjuk én lennék a Barcelona, and Greg was Real Madrid, boo, right? And if én lennék vagy ő lenne a Barcelona, én pedig a Real Madrid, if I were to get my ball into Greg's 16-meter box, akkor a labdát, az lenne a legfőbb cél, hogy a labdát az én 16-osomon belőle jutassa. 20 times during the match, Hogy 20-szor megcsináljuk, and he would just get it 16 times in my box, és én 16-szor tudom az ő 16-osán belőle juttatni a labdát, I have a better chance of winning. akkor neki jobbak az esélye, hogy You megnyerje a understand? meccset. It's as simple as that, okay? Ez ilyen egyszerű. So how do we convert that idea into network marketing and Forever? Hogyan tudjuk ezt átalakítani a Foreverre és a network marketingre? Okay. It's my fault, sorry. Oh. So the 16-meter field, your 16-meter field, Mindannyiunk 16-osa, okay, is your videos, a videóid, it's your one-to-ones, az 1/1-ek,
It's your everything. És ez a mindened. Okay? It's basically your approach to introduce the business Minden egyes olyan próbálkozás, amikor bemutatod az üzletet to your prospects. a jelöltjeidnek. Okay? Can you remember what I said now? Emlékeztek, hogy mit mondtam? Do you understand? És értitek is? Okay. So our goal is to use social media Az a célunk, hogy használjuk a social médiát, To get as to get as much people into your 16-meter box. hogy amennyi ember csak lehet, annyi embert jutassunk be a saját 16-osunk, vagy a 16-oson belőle. everybody understood this. Mindenki érti? Everybody understood? Sure. Mindenki érti? Biztos? Who didn't understand? Ki az, aki nem érti? Okay, there are some people who didn't understand here. Okay, that's very good. I want everyone to listen to Jó, this because vannak egy páran, akik nem értik, de szeretném, hogy mindenkinek tisztán. we are all leaders and we need this information. Ez egy fontos információ, úgyhogy tisztázzuk akkor. Hogyha... Okay, so your 16-meter box. Tehát a te 16-osod, You need to get a lot of prospects within your 16-meter box. azon belülre kell juttatnod a jelöltjeidet. Your 16-meter box is the videos that you send to people to introduce the business. Ezek közé tartozik, tehát a 16-oson belül van az a videó, amit te eljuttatsz, hogy bemutasd az üzletet. The video you send, for example, to tell your story. A videó, amelyikben elmondod a saját sztoridat, történetedet. I will show you the videos later. Később meg fogom mutatni az enyémeket. It's a one-to-one presentations. Az 1/1-es prezentációk és bemutatók. It could be product presentations. A termék bemutató. Whatever that leads to CCs and new FBOs. Bármi, ami új belépőkhöz és pontértékhez vezet. Do you understand now? Vezethet. Anybody still don't understand? Így értitek? Van-e valaki, aki még nem érti? You don't understand? Oh, cool. You understand. That's great. Okay, so our goal is to get as much people into your 16-meter. Az a célunk, hogy minél több embert juttassunk be a saját 16-osokon belülre. To get people into your 16-meter, Tehát ahhoz, hogy ide bekerüljenek az emberek, it has to be attractive. vonzónak kell lenni. I'm not talking about silicon. Nem a szilikonról beszélünk, nem a műanyagról. I'm saying that it has to be fun. Ennek vidámnak kell, viccesnek kell lennie. It has to be a lot of lifestyle. Egy éles stílust kell mutatni. And it has to be lucrative. És Money. vonzónak kell lennie. It has to be lucrative. Jövedelmezőnek. Okay? So, your social media is your modern CV. A közösségi média az a te modernkori önéletrajzod. You understand? Your social media is your modern CV. Your CV is Yes, it's okay. yeah, okay. Szóval a közösségi média a te önéletrajzod, az elektronikus önéletrajzod a pillanatban. The first thing I want you to do today, Az első dolog, amit szeretném, hogy megcsináljatok ma, you have to stick to a couple of personalities that you can be in social media. Ugye a személyiség típusodat kell, hogy megmutasd a közösségi médiában. Because if you give up too much messages and try to attract a lot of type of people, Ha megpróbálsz mindenkinek megfelelni, végül senkinek nem fogsz megfelelni, tehát ki kell választanod a te célpiacodat, hogy ki az, akik számára vonzó akarsz lenni, mert mindenki számára nem lehetsz egyszerre vonzó. nobody will follow you. Senki nem fog úgy követni. So it's not about finding everyone, Ne próbálj megtalálni mindenkit, it's about finding people who are like you. ez arról szól, hogy olyan embereket keres, akik számára te vagy vonzó, akiknek But vonzó vagy. if you probably look at your team today, Ha megnézed most a csoportodat, most of your team is probably your friends, a csoport nagy része nagy valószínűséggel a barátod. isn't it? Yeah. Így van? Yeah, because there are people who are like you. Azért, mert a csoportod olyan, mint te vagy. So you'll be attracting people who are similar to your personality. Olyan embereket vonzol, akiknek a személyisége a tiédhez hasonló. So you should find 2, maybe 3, maximum 4 personalities that you can be on social media. Tehát ki kell választanod 2, 3, maximum 4 olyan személyiségtípust,
akire célzod a social media kampányodat. Not more than that. Attól többre nem tudsz egyszerre For kommunikálni. example, for me, yeah. Can I ask something? Yes. We were talking that we started from zero. Yes. If somebody has an iPhone and he has no Instagram, we can Yes. show that we install. And Yes. very important. Yes. What, important or not, what kind of name registered? You know, it's Very please. important. We have any time what you want. Yes. Just step by step. Yes. For each Attila tudom, azt kéri, hogy Tehát azt mondja, hogy én most azt mondtam, hogy kezdjük akkor a nulláról. Ha van valakinek egy iPhone-ja, és nincsen Instagram regisztrációja, akkor ő összedugja, csinál egy Instagram regisztrációt, és mondja el, hogy fontos, hogy milyen nevet, mert mit tudom én. For example, my 5,000 case credit front, it's a Buhashini. Myra name is Mariana Diamond. Maria Diamond. Maria Diamond. It's important or not? What do you recommend? You know, we step by step. You know, Yeah. it's important. Okay. tehát lépésről lépésre fogjuk megnézni, hogyha még nincs Instagram profilod, akkor hogyan Can you érdemes put this on? kialakítani. Yeah. We have to switch a bit. Okay. Okay. So I'm going to show you my Instagram right now. Akkor megmutatom a saját Instagram Can you see it? profilomat. Látjátok? Okay. So this is my Instagram profile. Ez az Instagram profilom. 8,152. Yeah. Követő, 8152 követő. I've just had it for 1.5 years. Csak másfél éves. Okay. And the reason I am attracting a lot of people into my page now Annak az oka, hogy sok embert vonzok az oldalamra jelen pillanatban, because I have a very simple message. van egy leegyszerűsített üzenetem. Number one, Az első, I am not branding a product, hogy nem egy terméket képviselek. and I am not branding a title, Nem egy címet képviselek. because you cannot relate to people with the title. Mert ha címed van, akkor nem tudsz kapcsolatot építeni az emberekkel. I'm branding myself, Én saját magamat because people képviselem. buy people first. Mert az ember először emberhez kapcsolódik. People buy people first. Az első, hogy az emberhez kapcsolódik. Do you understand? Értitek? So I would recommend you to have your name. Szóval azt javaslom, hogy használjátok a saját neveteket. Okay. Not any name, Mariana Diamond, etc. etc. Your name. A saját Mayra, nevet. you have to тебе нужно измениться, тебе имя, Mayra Omarov. If you, for example, if I were to put, you know, some of my friends call me Archie. Egy páran engem a barátaim közül Archie-nak hívnak, és hogyha ezt a nevet adtam volna, So if I were to put Archie Diamond, és ha én lennék az RJ Gyémánt, I will only get Forever distributors as my followers. csak is kizárólag Forever üzlet tulajdonosok lennének a követői. They're already FBOs. De ők már benne vannak az üzletben. But you recommend everybody use his own name. Own name. Mindenki a saját nevét használja. Okay? It's just because we are attracting people new people, right? Mert hogy a cél az, hogy újakat Yeah. hozzunk. And if you can see my pictures, there is not one picture. Oh, this is the only picture where it's written forever. Ha megnézitek a képeimet, akkor ez az egyetlen olyan kép, amin a Forever But megjelenik. people don't look at that word anyways when they look at something like that. Ezt nem szúrják ki az emberek, tehát ezt nem veszik észre. You know, they're looking at the check. A csekket nézik rajta, meg a Or else pénzt. there is no sign of me working with Forever or having products or anything like that. Semmi jele annak, hogy a Foreverrel együtt dolgozom, és hogy bármilyen terméket promotálnék. It's nothing to do with that I am not proud of Forever. I am so proud of Forever. Ez nem arról szól, hogy nem vagyok büszke a Foreverre, én végtelenül büszke vagyok a Forever cégre és ahhoz, hogy ide tartozom. But one of the biggest mistakes we do in our industry, De a legnagyobb hiba, amit az iparágunkban el tudunk követni, we try to sell the products and the business first,
hogy először próbáljuk meg eladni a terméket és az üzletet, and if we are lucky, és ha szerencsénk van, we get to sell ourselves. ha utána szerencsénk van, akkor saját magunkat is el tudjuk adni. But if you try it the other way around, De ha megfordítjuk a folyamatot, where you sell yourself first as a person, a saját magadat, a saját magad személyiségét adod el először, and people join because of you, és az emberek miattad lépnek be ebbe a vállalkozásba, and then they get to know the products and the business. Because it takes time to know the products and the business, right? és utána ismerik meg a terméket és az üzletet, hiszen ez időbe tart, mire megismerik a terméket és az üzletet, But to get to know a person could happen like in an evening. de megismerni egy embert, ez egy elég egy este, egy éjszaka is. Do you agree? Egyetértetek? Yeah. Imagine yourself the first time you was introduced to the business. Emlékezz vissza arra a pillanatra, amikor először megmutatták neked ezt az üzletet. I know it's not for everybody. This story is not for everybody. Tudom, hogy ez nem mindenkivel így történt. But the first time most people were introduced to the business, they started because of their sponsor or their upline or something. De az esetek többségében azok, akik elindulnak ebben a vállalkozásban, mindenképp a szponzorok vagy a felsorolók miatt indultak el ebben az üzletben. Relationship building. Kapcsolatépítés. Okay. So my personality is very simple. Oké, az én személyiségem nagyon egyszerű. I even have written it in the top. Le is írtam itt a tetején. I'm a father, Édesapa vagyok, a husband, férj, a lifestyle and a business coach, éles stílus és üzleti coach, an entrepreneur, tréner, vállalkozó, a leader, and I love fitness. vezető, és imádom a fitness. That's it. Ez minden. What does it mean? What does it mean? Everybody have to some words. Yes. Who I am. Yes. I like Harley Davidson. Yeah. I like technical things. Yes. And I like nice suit. Yeah. I like a nice watches. Yes. Yes. And that's it. Yes. So you're a lifestyle coach. I have to. You're a lifestyle coach. And have to. This one. Yeah. Yeah. You're a leader. You can also write that you're a top leader. You can write you're a world leader. Tehát írhatod azt, hogy csúcsvezető vagy a világon. Yeah. Gyermek, így is tudok hasonlítani. Please ask this guy who is. And please Kérdezd meg his őt, hogy profile, okay? Okay. So, mi lenne odaírva az ő profiljára. Who is he? Ask what kind of question, and you recommend what have to write. okay. So, Tehát azt what do you do apart from forever? A что ты сделаешь, если ты не сделаешь forever? Свободная. Сложно ответить. No. nem hallja Olga, mert nem a mikrofon. Olga. Что ты сделаешь, свободная, если ты не сделаешь forever? Но тебе есть внучки и так далее, и так далее. Но Olga уже hallja. Már meg kikapcsolt a telefonja. Лошадей люблю. Ага. He love horse. Oh. So, do you have horses? Тебе есть? Есть. So, most of the pictures that I have should be about horses. А тебе нужно. И внуков люблю. Ja, mert az akkor hallja. Is there anything else that you do have a family? Ja. Yes? Szóval azt javasolja, hogy a gyermek a lovakat szereti, hogy a legtöbb kép lovakról szóljon. Two kids? Children? Two kids and Oh, wow. 4 grandchildren. Wow. Do you 4 grandchildren? Yes. 4 unokája van. So do they also like horses? Ők is szeretik a lovakat? Внуки, да. Yes. Grandchildren is love. Do you go horse riding with your whole family? Az egész család együtt jár lovagolni? Пока нет.
No? No? No. Small one, no. Még nem. Okay, small, of course, Yes, of yes. course. Not yet. But imagine putting beautiful pictures of you in the plains of Kazakhstan, right? Képzeld azt el, hogy felraksz gyönyörű képeket, ahogy lovagolsz a Kazahsztánba, And you talking about the horses. What do you like about the horses? és a lovakról beszélsz. Mi az, amit a legjobban szeretsz a lovakban? Так что нравится? Красота. Szépek. De angolul mondjad neki. Степь широкая. Beautiful. Szeretem a szépséget. Kinek nem? Kéne orosz fordítani angolra. They are beautiful. Yes. Еще раз. Пожалуйста, еще раз. Красота лошадей. Gyönyörű állatok. Yeah, they are beautiful creatures. Yeah. Статность лошадей. Lovagolni, tehát ülni a lovon. Ja? Aha. Maga a lószépség. Na ezt fordították volna. A tartáson. They represent strength. Yes. Yes. Сила лошадей. Az ereje a lónak, a ló ereje. Strength. Strength. Yeah. The physical Power. body of the Power, horses, yeah. the power. And sir, do you like also? Do you only like one type of horse, or do you like different types of horses? Maybe Arabian horses, maybe, and even the Mustangs from no. Ja, hogy Многих. mindenféle lovat szeretsz, vagy van külön egy? Я арабских люблю, я халтикинских люблю. Yeah. Do you like Mustangs? Mustangs. Но пока я не встречался, но люблю. Amíg a Mustanggal élőben nem tanultam. He never seen Mustang Yeah. in life, but Mikor erről Yeah. beszél, hogy mi történt? This is perfect. I love your hobby. szeretünk. So around and do you also like to travel? Do you also like to travel? Обожаю. Szeretsz utazni? Imádok. Yes. He Yes. loves. So my focus, 80% of my focus on social media. Szóval a 80%-a a posztoknak a social médián, If I was you, hogyha én te lennék, would be about beautiful horses, biztos, hogy a lovakról szólna, time with your family, with your grandchildren and children and horses, a családdal, az unokákkal és a lovaglással töltött időről, and traveling with family, és a családdal való utazásokról, lifestyle, az életstílusról, and 20% would be call to action to look at your business. és a 20% szólna arról, hogy felhívd az emberek figyelmét arra, hogy megnézzék, mivel foglalkozol. That's it. Ennyi az egész. Thank you. I want to share with you Yes. what kind of very good teacher you are. Okay. Meg szeretném osztani veled, hogy mennyire jó tanár vagy. My sponsor had no Facebook and Yeah. no Instagram. Yes. A szponzoromnak nincs se Facebookja, se Instagramja. And he writes something. És leírt valamit. Mikinek? Nem tudsz felolvasni. De olvasd fel is, hogy fordítja angolul. Én felolvasom. De fordítsd angolul. Miki, Boldog, vidám ember, aki csúcsvezető, természetimádó, sport és autóbolond, aki szeret hatással lenni emberek életére. Oké, Zsuzsi? I'm a happy young person, young man, top leader, lover of nature, sports and cars, who loves to make impact on people's lives. Wow. Perfect. Yes! Have you, Vicky, you guys have seen the I Am Forever videos, right? It's like that. Ez olyan, mint a... Forever is vagyok already videó. talking about it. A Forever eddig is erről beszél. Gyerekek, Miki, végünk lesz a Miki belé. Ferrari, Lamborghini, órák. So, Most lettek újjá már. do you understand the first step? Akkor értitek az első lépést.
Because if let's say that you have 80% forever Ha 80%-a foreverről szólna, and 20% only about yourself, és 20% rólad, you know, people will think that this person is, I cannot relate to this person. azt gondolnak az emberek, hogy nem tudnak azonosulni veled. But when you have 80% of your life and what you love, Ha 80% az életedről és arról szól, amit szeretsz, you will have a lot of people coming and looking at your pictures who like the same thing. segít, ez ahhoz hozzásegít, hogy az emberek, akik ugyanezeket a dolgokat szeretik, megnézik a képeidet. And then once in a while, 20% of the time, you put something extraordinary business or product sign. És alkalmakként a 20%-ban pedig fel tudsz rakni valamilyen üzleti jellegű képet, posztot. Then the people looking at it will think, Azoknak, akik követnek téged. this person is a normal person who really likes love lives, and he likes to travel, and he likes to do all these beautiful things. Azt fogják hinni, hogy te, illetve azt fogják látni, hogy te egy olyan ember vagy, aki imádja, szereti az életet, utazik, és tele van boldogsággal az életek. But there is also an extraordinary part in his life. De van egy nagyon különleges dolog az életében. Wow, maybe I also can be like that. Én is lehetnék olyan, mint ő. Tehát tudnék olyan lenni, mint ő. Do you understand? Értitek? It's very simple marketing. Ez egy nagyon egyszerű marketing. Yes. Yes. For example, Szabó József is started Instagram. Józsi elkezdi az Instagramot. Have you heard where in this year was he? Yes, Botswana, etc., etc. And lots of picture he have to from this excursion, huh? És hogy ezekről a utazásokról kellene képet felraknia, hiszen Józsi szeret utazni. Oh, that's beautiful Instagram. And people will ask, Ez egy gyönyörű Instagram profil. and people will ask him, hey, what are you doing? Exactly. You have enough money and enough time, yes? Yes. És hogy az emberek azt fogják látni, hogy van elég pénze és van elég ideje is egyszerre. That's it. Ennyi az egész. You know? Arshad, I love you. Yeah? I love you too, Attila. Yes, I love you too. It's gonna be good. Nagyon szeretünk. Okay. So, number 2. Na nézzük a másodikat. We have to learn to make pictures. Meg kell tanulnunk, hogy hogyan kell képeket előállítani. We don't have to be professional. Nem kell, hogy profik legyünk. It's not about being professional. Ez nem arról szól, hogy te legyen Okay? a Photoshop profi. Here is the best trick I've learned in A marketing. legjobb trükk, amit én tanultam. And it really screws with people's head. És ez nagyon össze tudja az emberek fejét zavarni. In a positive way. De a jó értelmében jut az agyukba. When I say Harley Davidson, Azt mondom, hogy Harley Davidson. what's the color you're thinking of? Melyik szín jut az eszembe? Orange and black. Orange and black. Yeah. Narancs, sárga és fekete. When I say forever, what color? Gold. Green, right? Green and yellow. Yeah. When I say McDonald's, Amikor azt mondom McDonald's, red and yellow, right? Okay. So when I say Mickey, ha azt mondom Mickey, colorful. I would have really colorful pictures if I was Mickey. ha én lennék a Mickey, nagyon-nagyon színes képeket raknék fel. You understand? Értitek? If I were to say, okay, if I were to say, Atika, Mondjuk, ha azt mondom Katika, what color are you? I like One color. One color. If there's one color you can choose. egy szín válasz. Az az égszínkék, vagy az a türkiz. turkey. Türkész. Yeah, turquoise. Perfect, because you have beautiful blonde hair. Tökéletes, mert It complements your color. szép szőke hajad van, és ez nagyon jól összemegy a... Anybody else know your color? Tudjátok a színeteket? No? You should think about your color. Gondolkodj rajta. If you don't Találd know ki. your color, Ha nem tudod a színet, huh? What color is pink? purple. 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 My color is purple. And you know why it's purple? És tudjátok, hogy miért lila? Black. Yeah. No, because Anne said I was purple. Mert Angie azt mondta, hogy lila. I'm going to be honest with you. Sometimes you need somebody who says, Néha kell valaki, aki What megmondja, hogy color milyen you are? színű vagy.
And I never thought of purple before. So az életben nem gondoltam arra, hogy a lilát használjam korábban. But then Ange said, you are very humble. Amikor Angie azt mondta, hogy nagyon alázatos vagy. At the same time, you're very ambitious. De ugyanakkor nagyon ambiciózus is. That's purple. Na ez lila. And I said, yes, that's me. I'll be purple. És mondtam, hogy na ez pont én vagyok, a lila, na az vagyok én. So, what's your color? Na mi a te színed? Pink? Yeah, you're pink. Anybody else? Sorry? Blue? Black? Yeah, you can have black too. If you use it in a rock and roll way, you're black. Are you rock and roll? Are you rock and roll, Joseph? Szereted a rock and roll? Yeah, okay. Skyboard blue. Anybody else? Any color? Skyboard blue. Blue. Red. Red. Fantastic. So, how do you use your colors? Can we go back to my... Hogyan használjuk a színeket? So, if you see most of my pictures, like this one, Nézzétek meg, hogy a legtöbb képemen. oh, the internet is a bit... I have a share with you. Okay. Do you want an internet connection? FLB, find it. Okay. Wi-Fi? Wi-Fi? Let me see. Excuse me, people. Wi-Fi on? Wi-Fi on. Yeah. FLP? Yes. FLP and FLP diamond is the password. Very simple. 10 perc van mindenki a teleten. FLP Diamond. It's very simple, huh? It's me. Everybody knows it now. Igen, de ne csatlakozzatok már a lehetőség szerint, mert akkor... Я пользуюсь сейчас, ребята. Только он и это будет быстрее. Okay? Okay, we have it now. Try it. Na. Okay, so I'll show you. It's very simple. So you see this picture here? Oh, it's... Maybe you should... Can I... Is it here? This is it has an H. The fastest one. Unfortunately. It's coming, I think. Okay. So... Spanyol kártyákat. Okay, you see that I use purple, right? Oké, tehát látjátok, hogy mindenképpen használom a lilát. And everybody would think, oh, do you have only purple things? Mindenki azt hiszi, hogy csak lila dolgai vannak. No. De ez nem így van. I use an app. Egy alkalmazást. Egy alkalmazást használok erre. Okay, I use an app. I'm going to show you the app right now. Tehát egy alkalmazást használok, amit mindjárt meg is mutatok nektek. Is this app right here? Ez az, a Facetune. It's called Facetune. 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 Here's a picture of you from yesterday. Ez tegnap a vacsoránál készült ez a fotó. That I have relegated. Igen, és akkor van belőle egy felturbózott verzió. And if you see the original picture, can I show the original picture? Ez a felturbózott kép. So if I press this, you can see the original picture. Can you see the original picture? Okay? And this is... It's difficult to see here because of the... But you can see, like here, we made that a bit... Nem jól hozza ki a kivetítő, de a telefon kijelzőjén nagyon jól látszik meg feltöltve, és ott van átszínezve a póló, és... And you can see the background. Background is also... Here it's clear background, but here it's not clear. Itt tiszta a háttér az eredeti képen, itt pedig el van mosva egy kicsit a háttér. And you can see in the face a bit uneven, you know, on the face. Picit az arcon is van egy kis retusálás. And when I do this, it's clear. Okay. So should I make a picture now? Okay. Okay. Csináljunk egy képet együtt. So I would take a picture right now. Csinálunk egy képet. With us.
Jegyben mindenki. Alright guys, are you ready? Yes. Oh, there's a bit orange or purple kind of there. So anyways, I'll do like this and like that. Okay? Okay. Okay. So, let's make this picture better. Oké, tegyük ezt a képet jobbá. So I go to Facetune Irány a Facetune. and I find my picture here, open photo, Igen, itt a fotó megnyitására kattintunk. and I would find this picture right here. Én betöltöm a képet. Can you see it? Látjátok? Okay. So what would I do here is that number one, I would find a place where I want to put purple. Először is keresek valamit, amit lilává tudok tenni. Or you can't see, you know, in the panel right there is supposed to be a panel on the Nem down, látszik az alja a képen, de ott van egy menüsor végig. and there you can press tones, És van egy olyan gomb, amire az van írva, hogy színárnyalatok, tónusok. and I get this. És feljön ez a... Okay. So my color is purple. Oké, kiválasztom a lilát. Okay. So I find this color. Egy iPhone-t adjatok, egy iPhone. Just a minute. Give me the cable. And what you see, it will show you everything. Okay. Moment. Camera. Okay. What you do. Tones. You can see the Facetune, tehát a maga a program az Facetune úgy hívják. Facetune. No, but because it's too close. Yeah. Hallottam, igen. Igen. No, it's better. But when you go to Facetune, it's very simple. My son, 7 years, does it. Oké, tehát maga az alkalmazás marha egyszerű, a kisfiú is kiválóan kezeli, bár ettől még nem biztos, hogy egyszerű. So we find. Mert a 7 évesek elég jól kezelik rögtön. Now it's good. It's good. Yes, better. Attila, ha hátrébb tudjuk. Okay, so Akkor látszik. is that okay? Purple? Is it okay? Purple for you? Így látszik. Okay. So I would make this picture bigger. Előrébb. Nem az nem vetíti ki. Ezen a Okay. kábelen van, ami nem jön ki a programból. Can you see I'm making it purple? Oké, tehát látjátok, a átszínezi a hátsó falat. I'm Nem just tudom using hol my átfesteni finger. semmit se. Csak fogod átszínezed. Igen, még nem gondolok vezérel, de... És akkor most csinálja közben az ujjával, színezi, It's purple now. és már ott Okay. So it's gone now. It's there now. Látjátok a különbséget a két képen? Okay. And another thing I would do is that I would go up on the right. There is like this, Jó, tehát ott a jobb felső sarok. like this. I would press that so that it Van egy would ilyen. say, okay, so it's confirmed. I want that color. Oké, tehát elfogadta a változtatásokat. And I could also there is also a button here called smooth. Van alul egy gomb, amit úgy hívnak, hogy smooth, az S-M-O-O-T-H. Yeah. And I could smooth my head off. És akkor ezzel el tudja ezt a fényességet a homlokáról elveszni. And ladies, if you want to get some of the wrinkles away, Picit a ráncokat is lehet vele csökkenteni. you can do it. De én mindent szeretném. And if you press smooth again, there will be too smooth. That's double strength. És van egy, ha még egyszer mondjam akkor dupla olyan erős lesz. Don't do that. You don't like plastic. Na, azt sose csináld, mert úgy fogsz kinézni, mint egy porcelánbaba. Okay. Okay, Now, if you want to see, this is the program name. Facetune. Okay? Ja, ez a programnak a neve. Az alkalmazás boltban tudtok rákeresni. Apple Store. 4 euró és lemegy is. Apple Store. Vagy Play. There is A also Google áruházban is van for mind a kettőben. Odbjörn. There is also for Lipisa? Android, yeah? Yeah. That's also for Android. Okay, another thing you can do is you can also go here and there is also a button called diffuse. És van egy gomb, amit úgy hívnak, hogy diffuse. Ez Okay, and I can kind of make the background here a bit diffused. Az azt csinálja, hogy ezt a hátteret elmossa,
és egy picit Can you see that? mind ilyen homályossá válik. A fókusz, So the focus is on me. úgy fog kinézni a fénykép, mintha egy profi kamerával készült volna, ami tud fókuszálni így. And the color behind. És So if I were to press again to see the normal one, that's the normal. oké, tehát ez a változtatott. Please show the normal again. Okay? It's a very simple thing. You can find it everywhere. Tehát egyszerű, nagyon. Sorry, you can find it very easy when you first start with it. Amikor először látjátok, akkor ügyeteket nagyon egyszerű lesz, ott van minden a kezeteknél. Okay. Can we go back to, yeah. Everybody understood? Mindenki? Later I'm going to show you, I'm going to put that post out on my Instagram. Később ki fogom rakni a saját Instagramomra ezt a posztot. Okay? And I'm going to write some sentences. És fogok odaírni egy pár mondatot. Because there's been done a lot of research on what you can write also. Mert az is nagyon fontos, hogy mi az, amit odaírsz egy képbe. So I'll show you 2 tricks. Mutatok 2 trükköt. Okay. So do you understand? So you can use that app to make your pictures better. Tehát ezt az alkalmazást arra tudod használni, hogy a fényképeid szebbek és vonzóbbak legyenek. And some would think, yeah, but that's a lot of work. És hát mondhatjátok, hogy jó, de ez sok munka. It is a lot of work to become a diamond. És gyémántá válni sok munka. It's as simple as that. Ez ilyen Sorry. egyszerű. So, like I said earlier, 80% of your post should be, about your family, your friends, your personal stuff. Ahogy korábban is említettem, a posztjaidnak a 80%-a az a családról és az életstílusodról rólad szóljon. 20% should be calling for action to look at your business and products. És a maradék 20%-ban tudunk kiadni olyan üzenetet, ami felhívás akár az üzlet, akár a termék tekintetében. Can you go back to Instagram just one more time? I want to show just... Pillanatra visszaugrunk az Instagramra. Okay. So, if you can see, there is like I'm sure my personality is that I'm a father. Amit én üzenek az elsőlegesen az, hogy én édesapa vagyok. You can see my son in the middle. Láthatod, itt van a kisfiam a fényképen középen. I like to meet a lot of new people. That's the second with the sombrero. Szeretek új emberekkel megismerkedni, ez ott balra mellett a kalapos kép. I like fashion. Szeretem a divatot. I like fitness. You can see the training picture there on the side. Az edzést és a fitness, ezt is láthatod a képen. And then I have a picture up here, me on stage in Johannesburg, coaching people how to do the business. És van egy fénykép rólam, ahogy a Johannesburgi színpadon éppen az embereket That picture there. Ott a jobb felső. Can you see that? Yeah. So there I'm calling for action for business. Na, ezzel a képpel van a felhívás, ez a üzletben való invitálás. So every fourth, every fifth picture should be something about the business or the products. Szóval minden negyedik, ötödik poszt lehet üzleti vagy terméke kapcsolatos. I just want to go back and show some products also. Well, I have pictures. We can go back to the presentation because I have pictures. Okay. People, I just want to always show you how to hashtag. Szeretném megmutatni, hogy hogyan használna a hashtageket. Anybody who don't know what hashtag is? Van valaki a teremben, aki nem tudja, mi a hashtag? It's fine because I didn't know 1.5 years ago. Semmi gond, másfél évvel ezelőtt én sem tudtam. Okay. Hashtag. A hashtag. It is. Okay. Hashtag. It is a way for you to market your pictures. A hashtag arra való, hogy megcímkézd a fényképeidet. So, if you were to hashtag something, let's say that you were to hashtag Barcelona. Mondjuk nézzük, hogy valamit meg akarok jelölni, mondjuk a Barcelona hashtaggel. There will be millions of other people hashtagging Barcelona too in their pictures. Az emberek nagy többsége, akik Barcelonában vannak, használják a Barcelona hashtaget, hogy megjelöljék a fényképeiket. And there will be thousands of people going and looking at what kind of pictures that's being hashtagged. És hogyha ezt, ha rákeresel, akkor meg lesz, hogy milyen típusú képeket jelölnek. So they will go into Barcelona and they will find like a lot of pictures. Ha ezt erre a hashtagre rákeresnél, akkor nagyon-nagyon sok fényképet találnál.
I want to show it properly here so that we Meg is szeretném get mutatni it. nektek pontosan. Okay, I think I have better connection now. Okay, if I could understand, if somebody take a picture here and they can hashtag go diamond, yes? Yes, for example. Then you will find other people who also went to Go Diamond. For example, És így megtalálhatjátok azokat az embereket, akik meg azokat a fényképeket, akik használják a Go Diamond hashtaget, az mind egy helyre tudod gyűjteni. Tehát keresési szempontból nagyon jó a hashtag, hiszen könnyen rá lehet találni az azonos témájú fényképekre. And if next year they will invite people to go diamond, hashtag go diamond, and every details, every pictures, every élmény az hogy van? Experience and can promote it the next go diamond. yes. Ja, tehát, hogyha ezzel például a mostani Go Diamondot mindenki hashtageli a képeit, hogy Go Diamond, akkor erre rákeresve a jövő évi meghívásnál lehet használni, hogy nézd meg, milyen élményeket szereztünk tavaly a Go Diamondon, meg akár tavaly előtt, mert ugye ezek nem fognak elveszni, hanem minden Go Diamondos hashtaggel kigyűjti a posztokat. I want to show you example, for example. Oké, mutatok is egy példát. So here I have written, this is also to do with business. Ez egy üzleti poszt. So here I have hashtag business of the future. Can you see this? Business of the Látjátok a future. hashtageket, ezek a kék színűek, ugye a kettős kereszttel kezdődik, és kék színű, és azért kék színű, mert ugye ezek linkek. Business of the future, this is right here. A jövő üzlete, ugye Business of the Future. That is actually our forever hashtag. Ez egy forever hashtag. It's almost only forever people who hashtag that. Ezt csak a forever üzletépítők használják, ezt a hashtaget. Network Marketing Pro. Aztán ugye a Network Marketing Pro hashtag. Okay, and I have also hashtag Gen Style. Hát ez a úriember stílus, vagy Success Coach. siker tréner, And Dolce Gabbana. és Dolce Gabbana. Because my glasses are Dolce Gabbana. Mert a napszemüveg Dolce Gabbana. So let's go into Dolce Gabbana. És akkor ezek úgy működnek, hogyha rákattintasz. So I would press Dolce Gabbana. Most megnyomta a Dolce Gabbánát. And here you can see 5 million people. És 5 millió embernek van, 5 millió poszt van, ami a Dolce Gabbana Has hashtag. post Dolce Gabbana. És ezek a Dolce Gabbánát tartalmazó posztok jelen pillanatban, időrendben. So if now, since there are 5 million people, 5 million posts here, Tehát 5 millió poszt van ebben a my post is disappeared. nagy valószínűséggel ebben a keresésben eltűnt a posztom, tehát elvesztett benne. Which is okay, Amivel semmi probléma nincs. because the moment I posted it, Mert a pillanatban, amikor kiposztoltam, I think I got like 5 new followers. 5 darab új követőt szereztem ezzel az egy poszttal. Because somebody, let's say this picture right here Nézzük mondjuk ezt a képet itt az órával. was my picture. Mondjuk ez lenne az én képem középen. So one of the millions of people who are looking at this, Az a pár millió ember, aki éppen ezt nézegeti. yes, somebody like it, they go inside, Valaki belép a képre, vagy rákattint a képre, és mondjuk nyom egy lájkot, they would wonder, who is this person? és azon fog gondolkodni, azon fog elgondolkodni, hogy ki ez a srác. And this is a person called Andiz, Oké, megnézzük, hogy ő ki. and this person likes food, Szereti az ételeket, this person likes beautiful nature, imádja a gyönyörű természetet, but it's not interesting enough for me. de annyira nem érdekes számomra. But if it was interesting, De ha érdekes lenne, I would press follow. megnyomnám a követ gombot, ami felül az a legnagyobb, az magyarul követés lesz, vagy ha angolul beszél, akkor follow, And follow that person. és egyszerűen csak követem mindent. Do you understand how hashtag works now? Yes. Yes. Értitek, hogy mire való a hashtag? Me? What do you mean? I mean, whom you're going to follow? You know, who is interesting for you? From yeah. A kérdés az az, hogy számára ki az, aki érdekes, ki az, akit elkezd követni. The people I follow apart from, forever friends and stuff, Azok, akiket ő követ, azok kivéve a forever barátokat és az ezzel összefüggőket, people who inspire me. azok az emberek, akik inspirálják őt.
So I follow people who put out a lot of quotes. Azokat az embereket követem, akik idézeteket raknak fel. Network marketing professionals from all around the world. A világ minden tájáról a network marketing szakmai jogai. I follow some of my network marketing mentors. I have actually 2 mentors that work in another company. Követem a saját üzletemben a menedzsereket, és probably the best in social media in the world. Akik a legjobbak egyébként a social médiában. Tehát olyanok is, akik nem a Forever üzletben vannak, de a mentoraimnak tekintem. And because of the Network Marketing Pro community that Eric Worre has created, mert az Eric Worre által létrehozott Network Marketing Pro csoport, we have been cooperating. Együtt összedolgozik és együtt dolgozik. Okay? So I follow people that I inspire me. Szóval olyan embereket követek, akik inspirálnak engem. Okay, so what else do we have hashtag here? Oké, nézzük mit tudunk még csinálni a hashtag-eket. Let's go and see, for example, Network Marketing Pro. Na nézzük a Network Marketing Pro hashtaget. Here there is 31,000. Ez 31.500 poszt csak. Yeah. And here you can see a lot of all these people are network marketing professionals. És akkor láthatod az összes itt lévő network marketing pro. Okay, thank you. Okay. Yes, thank you. Excuse me. Excuse me. Egy pillanat csak. Biztosítottunk neki egy külön internetet. It's Eventos, yes. I won't tell it. Csak csillag. And it is a private and fast. Thank you. Thank you. Okay. But it was fast. Okay, I will show. Okay. Ребята, все люди могут пользовать. Everybody. Szóval ez mindenkinek. Eventos. Okay. Eventos Network. Oké, tehát a Wi-Fi-ből az Eventos. Eventos, igen. Salons. Csupa kisbetű vagy mi? Dot 15. Okay. Salons Kicsivel. 15. Salons, a bukva English. S, A, Salons, pont 15. Jó. Salons, точка 15. Oké. Please try it. Yeah, it's working. Working very fast. Yeah. Very good. Perfect. Tehát Salons pont 15. Igen. És az Eventos-t kell választani. I show you. Yeah. Attila shows. Mindjárt a grafikum lesz. Kiírom a izélés. Nem nagyon gyors. 15. This one. Hetek óta nem volt ilyen gyors idő. It's okay? Igen, működik. Mindenkinek megvan. Okay? Okay? Okay. Okay, everybody. Let's continue, please. Akkor folytassuk. Okay, I want to show you something else. Okay? Ja. I'm going to show you a lot of Okay, meg akarom mutatni még very egy pár important dolgot. tricks here to get new followers. Mutatok egy pár trükköt, hogy hogyan szerezzetek újabb és újabb követőket. New followers, new prospects. Új követő, új jelölt. I would recommend you, everybody here from Hungary, from Russia, from Kazakhstan, and from Ukraine. Mindenkinek azt javaslom, és azt a tanácsom, aki ugye Magyarországról, Ukrajnából, Oroszországból és Kazakhsztánból érkezett, That if you want to find people in your countries, ha a saját országodban szeretnél jelölteket találni, see what kind of hashtags you can use that's in your language.
saját nyelvű hashtageket használni. Tehát nézd meg, hogy mik azok a hashtagek, amik a mi saját nyelvünkön használhatóak és elérhetőek. Keressetek erre rá. Our goal is when we put a hashtag on, És nézzétek meg, hogy hova, vagy hogy milyen hashtagek kerülhetnek fel. that we come to the top. To the top. És akkor felmegyünk a legtetejére, ahol olyat válasz, ami igen a tetejére kerül, amivel az elejére kerülsz ennek a listának. These posts, out of 31,500 posts, these posts are the most popular ones. Ezek, amik ugye a válogatásban fent szerepelnek, azok a legnépszerűbb posztok, a legtöbb lájkot és a legtöbb interakciót kapják, és a cél az, hogy oda bekerüljünk. Like in a newspaper, you know, they put the most important news in the front page. Ez pont olyan, mint a hagyományos újság, a legfontosabb hírek azok mindig az első oldalon vannak, vagy hát ugye a címlapon. Okay? Or if you're having an ad in the internet, you can buy an extra post to have your post on the top. Ha az interneten hirdetsz, akkor meg tudod venni azokat a pozíciókat, amik a legelejére kerülnek a hirdetésnek. Vagy But a only thing is, this is free. De ez az Instagramon, ez ingyenes. This is the picture that I put day before yesterday. Ezek a fényképek azok, amiket tegnap csináltam. Okay. Tegnap előtt. So I also put business of the Network Marketing Pro here. Network Marketing Pro, hashtag Network Marketing Pro. A Network Marketing Pro hashtagre kattintottam. And that post is actually on the second place. És ha megfigyeltek, akkor ez a poszt a válogatottak között a második helyen van. On the top there, second place. A második helyen. Okay? And why? What do you think? The reason is I put it in a place where there are not many posts. Azért, mert egy olyan hashtaget használtam, ami relatív kis felhasználó számú. So that's another one thing I want to teach you today. Ez még egy dolog, amit szeretnék nektek megtanítani ma. That it's not always the best thing to put hashtags that have millions of posts in it. Nem mindig az a legjobb választás, hogyha olyan hashtaget választasz, ami milliónyi helyen használatos. So let's try this one. Oké, próbáljuk ki ezt a mostanit. Okay? So I would go and find a proper... I like to use this filter, Clear Dom. Keresek egy megfelelő filtert, én nekem a kedvencem az a... It makes your pictures more clear. Tisztábbá teszi a Clear Dom. Okay? It's in Instagram. Ez benne van az Instagramban, It's tehát in ezt nem kell Instagram. külön installálni, meg semmi, ez az Instagramnak része. So I'm not gonna post this yet, but I'm just gonna show you an example. Nem fogom kiposztolni, de megmutatom nektek példaként. So if I were to write hashtag Oké, tehát akkor a hashtaget ugye a kettős kereszttel kezdem. seminar. Go diamond, go No, I want to show you how it works. Okay? Most azt fogom megmutatni, hogy Not seminar, but I can write event. Oké, tehát ha az eventet használjuk, akkor látjátok, elindul a keresés, és mutatja, hogy hány darab posztja van. You can see there are 445,000 posts there. 445,000 posztja van az event hashtagnek. So if I were to hashtag my picture on that hashtag, Ha ezt a hashtaget akarnám használni, it will disappear. egyszerűen csak eltűnne, belefolyna a nagy sokaságba. But Instagram gives me suggestions on less numbers. De az Instagram ad egy-két javaslatot, hogy ehhez hasonló hashtageket hányan, illetve ott van a keresésben milyen hashtagek vannak még. I like this one, event profs. Mondjuk ez teljesen jó, ez tetszik, ez az event. Profs hashtag. Can you find a go diamond and how many? Yeah, not many. Not many. Oh, sorry. És megnézzük, hogy a Go Diamond hány posztot tartalmaz. Go diamond. No. 2,154. 2154. It's not bad. You can use it. Nem is olyan rossz, ezt használhatjátok nyugodtan. But there is a chance of there are other diamonds there. És van az, lehetséges az, hogy ez esetleg egy másik Go Diamond is That benne they will van. look at it and go into their team maybe. Vagy hogy ezzel találsz olyan embereket, hiszen ezt mindannyian mind benne vagyunk az üzletben, aki használja. There could be.
I think Catherine used it. Catherine Barry used it. She doesn't. This is my. Is it yours? Yes. Then you can use it. The whole team can use it. Go Diamond is my Signature. event name. Go Diamond. Only I. No, then it's yours. Then I would use it. Oké, tehát használjuk akkor most ezt, Because you are showing the culture of your team. mert meg tudjuk mutatni a rendezvénynek You're showing the culture of your team. a Go kultúráját. Diamond FLP. Go Diamond FLP. Yes, it's good. 3. No, it's good. Yeah. Go Diamond Brazil because of Barbosa used the same name because we thought he was the guest speaker 2 years ago, like you. Barbosa. was- Brazil. No, just Brazil. It's Barbosa using. Okay. Go Diamond FLP. Okay. Hagyjuk már, hagyd csinálja azt, amit ő akar mutatni. This is Linos. Aha, yeah. Okay, cool. Oké, ez az alsó, a Gold Diamond FLP Brazil, a Lino Barbosáé. I just think because 2 years ago he was a guest speaker like you Yeah. today, Bulgaria, and we talk and he asked what is this even name and I said Go Diamond because of manager, how can be a diamond? Let's go diamond. Okay, cool. But do you understand that I would find something that has a bit less? Oké, tehát kell találnom valami olyat, aminek egy kicsit több a poszt száma. Between 10 and 50,000. 10 és 50 ezer között. Az ideális. Okay? If you have thousands of followers, you can have higher. Oké, ha ezernél, tehát ezres nagyságrendű követőid vannak, akkor kereshetsz nagyobbat, de az elején olyannal érdemes kezdeni, ami kisebb. We can try something simple. Valami egyszerűt megpróbálhatunk. Again, remember we are attracting people who are not in forever. Emlékezz, vagy ne felejtsétek el ezt, ez egy nagyon fontos dolog, hogy olyan embereket So we akarunk must find vonzani, hashtags akik that nincsenek benne az üzletben. It's so, let's say, Oké, lássuk. Barcelona. Legyen akkor Barcelona. Barcelona have 1.1 million. 1,2 millió a You know, Barcelona. your picture will disappear. Tehát megy a... But Barcelona gram, De Barcelona gram, that's Instagram Barcelona. igen, ez a szójáték az Instagram. Only 18,000. Csak 18 ezer, 19 It's good. It's really good. I would use that one. Oké, akkor használjuk azt. Barcelona Inspira. Vagy az alatta lévő, ez a... Inspira. Barcelona 2016. I would use that. You know. Barcelona Experience is also not bad. Okay. Ezek mind jók, ezek amikről beszéltünk, a Barcelona Inspire. And remember, people, I would really recommend not to hashtag too much. És azt javaslom, hogy nem kell túl sok hashtaget elhelyezni. Sorry? Maximum 5. Maximum 5 hashtaget helyezzel egy posztban. Because, yes. No. Yes, but something that suits my personality. Az volt a kérdés, hogy mindig ugyanazokat a hashtageket használod-e, és azt mondta, hogy nem, váltogatja őket, de mindig a saját személyiségéhez és üzenetéhez megfelelőket választ. Some of the best prospects I have got. A legjobb jelöltek, akiket szereztem ezzel a Is módszerrel. actually with Fitness Dad. A Fitness Dad hashtaggel kerestem, vagy találtam a legtöbb Fitness Dad. jelöltet. Because here again, see Barcelona Inspira, it's my picture there. És akkor a Barcelona Inspirán belül a reggeli videója, amikor ezt a fekvőtámaszt lenyomta. Another trick. Az ott van az első 4-ben. I want to show you another trick. Okay? Megmutatok még egy trükköt. Let's say that your picture was the first picture that let's say that you just now posted a picture. Akkor ugye ebben a felsorolásban, az újabb felsorolásban, ami a 9 alatt van, a te képed lesz az első, mert ugye most ebben a pillanatban posztolod, és akkor te vagy az első. And you hashtagged this one, Barcelona Inspira. És akkor ez a Barcelona Inspira hashtaget használtad. And your picture came here. Akkor oda fog kerülni az első helyre a képed.
So I would press that. Rákattintok. And if I go down, the next picture that comes from another person is there. Igen, tehát a következő kép az valaki másnak a fényképe lesz. I would like that. Lájkolom a fotóját. And the next picture like És a that. következőt is. And the next picture like that. Okay. And the next picture like that. A következőt is lájkolom. I don't know what this is. This is not. Not good probably. You have to look at what kind of pictures it Azért is. nézzétek meg, hogy mit lájkoltok. And I would like randomly I would like maybe 10 to 20 pictures. Okay. 10-20 fényképet ilyen véletlenszerűen lájkolok. You get between 1 to 5 follower. 1-5 követőt tudsz ezzel Because szerezni. you like them, Yeah. they will like you. Yes. Azért, And they are second and certain. Yes. Yes. It's okay. Yeah. And you can also another trick. This is all tricks. ezek mind ilyen tippek, trükkök. You can also go and, for example, if you go to it's not here, but when you see the Instagram profile, Amikor az Instagram profilodat nézed, you can seek. tudsz keresni, You can seek for people. embereket tudsz You can look for keresni. people, or you can search. Tudod tehát keresni tudsz a So- profilon. Tell a place that you want me to search. A place. Mondjuk egy helyet, amire keresni szeretnétek. Sydney. Dubai. Okay. So I would press tag. Rákattintok a hashtagre. Tegel. Norvégül beszél a telefonja. Hashtag Dubai. 1 point. És akkor Egy rákerestem a hashtag Dubájra. And I would press that. Rákattintok. And I would see what kind of people are here. És akkor megnézem, hogy milyen típusú emberek vannak ebben a keresési eredményben. Okay, this is a Lamborghini. This is probably a page. Ez valószínűleg egy oldal lesz. Let's say this was a person. Vagy mondjuk legyen ez egy személy. So, Mickey, did you have a Lambo? Yes, I have. Yeah, you have a Lambo, right? Yes. So I would go here and I would look at his pictures. Megnézem a fényképeit. And he's a Lambo freak. Lambo fan. Egy Lambo őrült. Okay. And if you look, he has not that much followers actually. És nincs túl sok követője még. So he's building up his profile. Tehát még most építi a profilját. And I would go here. Sorry, you know, man, you can't see it. On the top there are like 3 points. A tetőn, a felső sarokban van 3 darab pont. Igen. Okay, in above this number 2656. A Okay, 2600 fölött van 3 darab pont. there are 3 points. Tehát 3 apró pont. You know, a 3 jobb felső dots. 3 sarokban. dots. Tehát 3 pont, arra kell rákattintani, egyébként minden profilnál van ilyen. You can see it on your mobile, but you can't see it here. Oké, tehát a saját telefonotokon láthatjátok, itt nem, de a saját telefonon látszik. When you press that, Amikor azt megnyomod, fel fog jönni ez a menü. this is in Norwegian, but here, Ott alul van send egy olyan, message. hogy üzenet küldése. So I would go there, Rámegyek arra, and I can send a message here, és már is tudok neki küldeni Personal üzenetet, message. személyes üzenetet. where I write hi. Mondom, hogy Do hello, you have a Lamborghini? Exactly. You can say I have a what Lambo do you have? mondhatod neki, Aventador. hogy nekem van egy I have a Aventador in my garage. I'm coming to Dubai. van egy Aventador a garázsomban, és nem sokára megyek Dubájba. I want to try some new cars. Szeretnék kipróbálni egy-két új autót. Do you have any recommendations? Tudsz valamit ajánlani? Good idea. I have 2 Aventador. Oh, really? Can I drive them once, please? Of course. Thank you. Most intézett magának egy autógázást az Attila autójával. We're gonna have Aventador in Norway. We don't have the roads for it.
Do you come Alicante. to Hungary? No, Hungary. Yes. And there will be the Miklos seminar in June. Oh, really? June? Yeah. I will try. Oh, wow. You can try a yellow one because of here is the Budapest. Fantastic. I'm there, dude. I'm there. Thank you. Okay, so right, like I'll give you an example, right? I'll give you a really cool example because Akkor egy újabb példa. I was showing some of the Hungarian leaders. What was it yesterday, guys? Yes. Was it yesterday? I was showing you guys, Yeah. and I wrote a message to a Hungarian guy just to show them. Csak ott a bárnál megmutatta, hogy hogyan kell ezt csinálni, úgyhogy Hashtag Budapest. tehát a hashtag Budapestre kerestünk rá, And I sent this message to this guy és akkor called küldtem ennek a srácnak egy üzenetet, Dr. something Mo 9. Dr. Mo 9-nek. I wrote hi at Dr. Mo 9. Tehát a hello kukac Dr. Mo 9, ez az ő felhasználó neve, amit láttok egyébként. You have a great profile. I see you walking a lot in nature. Nagyon jó a profilod, és látom sokat sétálsz a természetben. I'm coming to Budapest soon. Nem sokára Budapestre érkezem. Can you recommend me an area I can jog in? Tudsz nekem ajánlani egy valamilyen futóterületet, ahol futhatok? Thank you. Köszönöm szépen. And he answered me, hello, thank you. You can go to the center of Budapest, you can visit the castle and the bridges. És akkor a válasz, hello, köszönöm szépen, nyugodtan mehetsz Budapest belvárosába, és meglátogathatod a várat és a hidakat. Cool, thank you. And he wrote, welcome dear. I don't know why he wrote dear, but anyway, welcome. Is it normal? Köszönöm szépen, és ő pedig azt válaszolta, hogy szívesen drágám, és nem értjük, hogy miért lett ő a drágám, de lehet, hogy ez egy teljesen normális. Nem tudjuk ki a Dr. Mo, de a képeken férfinek tűnik. So how would you, if this was a real situation where you meet a person Tehát ha ez egy valódi szituáció lenne, akkor in a train, mondjuk a vonaton, when you're going out to shopping, ha megyünk vásárolni, a person behind the reception, egy ember a recepciós pult mögött, how would you make contact with them? hogyan vennéd fel vele a kapcsolatot? How would that conversation be like? Hogy néz neki ez a beszélgetés? We are all professional network marketers. Mindannyian profi network marketingesek Do you vagyunk. know what I'm talking about now? Ugye tudjátok, miről beszélek? Do you know? Tudjátok? Yeah? So, Can I question? yes. If you met somebody like this, how many messages you send and back, and after maybe about business, show something? It's very different. Az volt a kérdés, hogy It's very different from people to people. attól függ, az volt a kérdés, hogy hány üzenetet váltanak. Váltasz, Mielőtt az üzleti megkeresés megtörténne, és erre az Because volt a if I válasz, was to hogy go to his picture, ez emberfüggő, tehát attól függ, hogy milyen a másik ember. and I would look what kind of things he likes. És akkor végignézem a fényképeit, megnézem, hogy mi az, amit szeret. What is this? What is this? Ez micsoda, tudja valaki? It's a Leben, zurzeit Leben. I think it's in Germany. German. It's not in Hungary. What is he showing? Menschen auf der Welt, it's help the people. It shows the actual population of the earth. Then I would write hi again. Azt írnám. No, wait. Okay, I would go here, and you can do this. Tehát eljönnék ide, és Sorry. Let me see. tehát nézem, hogy miket használ. Okay. És akkor ez most egy komment. I would write hi again, dear. Szia megint, drága. I'm not going to write that, sorry. Ne haragudjatok, de ezt nem tudom leírni. I'm not that comfortable with that. Annyira nem komfortos nekem ez a szituáció így. But I would write hi again. Tehát azt írnám, hogy szia. I saw this picture Láttam ezt a képet. of you. Látva ezt a képet rólad. I'm also into
also into charity work. Én is Are you? Én is végzek karitatív munkát, te is? Okay? Relationship building, yes. Kapcsolatépítés. Under the picture. Under the picture. Tehát a fénykép aláírja, nem üzenetbe, hanem kommentbe a fényképre. Right? I can also go directly. Mehetne direktbe is üzenetként. Okay, where I go here, here. Oh, I can go directly for the picture. But you can go direkt med bilder då. Norvég volt. I lost him. Elvesztette. There. Oké. Most az előző az norvég volt, azért nem fordítom. Yeah. But I can do this. I can do like this. Oké, Okay? tehát így is meg lehet ezt csinálni, ott látszik alul a komment, Manóba vissza akarod ki. és ott látszik alul, amit írnak, aztán majd meglátjuk. Kapcsolatépítés. My English is really bad here. Sorry. Igen, hát nem, az angol nem helyes, azt mondtam este. I was not supposed to write that. I was supposed to write. Anyways, it doesn't matter. My point is that you're building up relationship because you can find. A lényeg, hogy azt kell megértenetek, hogy kapcsolatot kell építeni a jelölttel. Okay? And then my goal is to ask, what do you work with? És a célom az az, hogy feltegye a kérdést, hogy mivel foglalkozol te. Tehát, And when they say what they work with, tehát ez a cél, hogy megkérdezze, hogy mi az, amivel én foglalkozom. I would ask them, do you know anybody who is looking for opportunity, for example? Tehát, hogyha ismersz valakit, aki lehetőséget keres. Who wants to earn money to do more charity? Hogy mondjuk szeretne még több pénzt csinálni ahhoz, hogy még többet tudjon adakozni. Or for Mickey's sake, he can write, do you know anybody who wants to own a Lamborghini? Vagy például, ha Mickey azt mondaná, tudsz-e valakit, aki szeretne egy Lamborghini-t? You know, or do you know anybody who is looking for business? Tudsz-e bárkit, akit érdekel ez az üzlet? Or I would have my direct approach. Vagy lehet teljesen direkt is a megkeresés. My direct approach is, do you see that can you see yourself working with what you do today 5 to 10 years in the future? Vagy egy teljesen direkt megkeresési forma az, hogyha megkérdezem, hogy el tud-e képzelni azt, hogy 5 év múlva ilyenkor is ugyanazt csinálom, mint most. Your job right now, is it a job that your heart is burning for? A mostani jelened, mostani munkád az, amit te valóban csinálni akarsz. And if normally people say, well, it's not the work job that I'm burning for. És az esetek többségében az a válasz, hogy ez még azért nem az álmai munkája. Then I would write, then you should look at what I do. És akkor mondom azt, hogy érdemes volna belenézned abba, amivel én foglalkozom. And what do you think they do? És szerinted mit csinálnak? What do you think they do? Szerinted mit csinál? They look at my pictures, right? És jön és megnézi a fényképeimet. And they say, wow. És mondja, hogy wow. Look at the lifestyle of this person. Azt nézni, micsoda éles stílus. Okay? And they would ask, what do you do? És meg fogja kérdezni, hogy mivel foglalkozom. If I were to write if I would have a lot of products here and all that stuff, what do you think they would do? Hogyha itt egy rakás termék lenne megjelenik, akkor this szerintem is mit not for me. gondolna? But when they see pictures like this, És amikor ezeket a fényképeket látja, vagy they would ilyeneket, think, okay, I want to learn from this guy. What this guy do? akkor az fog felmerülni a fejbe, hogy én tanulni akarok ettől a sráctól, mi van a fejében. And they Mivel ask you, foglalkozik. what do you do? És meg fogja kérdezni, hogy és te mivel So foglalkozol? what do you do? Szóval mivel foglalkozol? You invite them into your 16-meter box. És most jön az, hogy beinvitálod a 16-osodon belőle. You understand? Értitek? It's as simple as that. Ilyen egyszerű ez az egész. Your 16-meter box is your video. A te 16-osod a saját videód. Like I have a video here on the top. Mint amelyik az enyém, mint a posztom, vagy a profilom legelején. It's directly linked to Facebook, my page on Facebook. Ez egyenesen a Facebook oldalamra hozza őt. It doesn't tell about forever.
egy szó nincs benne a foreverről. It just tells about the lifestyle. Csak az éles stílusról beszélek. You can't listen to it right now. But it's a 3-minute video. Ez egy 3 perces videó. I say this. I'll tell you what I say. Elmondom, hogy mit mondok. Hi, my name is Arshad Amith. Szia, a nevem Arshad Amith. Listen, I just have a 3-minute message to you. Just 3 minutes. Figyelj, van egy 3 perces üzenetem neked. And I promise you, after 3 minutes, I'll be done. És ígérem, 3 perc és kész is. 13 years ago, I was introduced to this amazing opportunity. 13 évvel ezelőtt megismertem egy csodálatos This amazing company, egy lenyűgöző vállalatot, which literally changed my life. ami az igazat megvalva megváltoztatta az életem. It has given me and my family the freedom to travel. Megadta nekem és a családomnak a lehetőséget, hogy szabadon utazhassak. It has given us a lot of value, money. Rengeteg értéket és pénzt is kaptunk. It has given the freedom, a good, a solid economical situation for my children. Szilárd alapokra helyezte a megélhetésünket, a gyerekeim jövőjét. Like good education. Mint például a jó tanítatás. It has allowed me to drive the cars that I love. Megengedi számomra, lehetővé teszi számomra, hogy olyan autót vezessek, amiket. And even do a lot of charity. És képes vagyok sokat adakozni. There are many reasons people join my business. Nagyon sok ember ezért lép be, ezért csatlakozik az üzletemhez. You know best what your dreams are. Te tudod a legjobban, hogy mi a te álmod. Whatever you have, whatever you dream of, bármi is legyen a te álmod, I have the solution. Nekem van rá megoldásom. You just have to take a look at it. Nézd bele. Okay, so if this video sounds interesting, ha ez a videó számomra érdekes, we should talk. Akkor érdemes, hogy beszéljünk. Okay, have an amazing time. Legyen csodálatos nap. Bye. That's it. Simple as that. Ilyen egyszerű. You know, nothing more than that. Just simple as that. So people are even more excited now. Az emberek egyre izgatottabbak. So what do I do then? Then I invite them into my Facebook group. A következő lépés, hogy meghívom őket a Facebook csoportomba. I book a one-to-one with them on Skype. Leegyeztetek egy időpontot, ahol Skype-on keresztül egy 1x1-es I meet them for a cup of coffee to do one-to-one. Ha megoldható, akkor találkozunk egy csésze kávéra. Whatever that we do to book meetings. Mindegy, a lényeg, hogy legyen egy személyes találkozás. You understand? Értitek? It's as simple as that. So the idea is very simple. Maga az ötlet nagyon egyszerű. When we are going out to meet people, ha emberekkel találkozunk, we are meeting 3 kind of people. 3 fajta emberrel tudunk találkozni. Remember this, 3 kind of people. 3 fajta ember, ezt jegyezzétek meg. We are meeting people who are very much inside their comfort zones. Találkozhatunk olyan emberekkel, aki nagyon-nagyon komfortzónán belül van. Number 1. Ő az első típus. Number 2. A kettes típus. We are meeting people who are very much outside of their comfort zone. Akik nagyon-nagyon-nagyon messze vannak. Very outside their comfort zone. Nagyon-nagyon kívül vannak. Number 3. És a 3-as. We are meeting people who want to go out of their comfort zone. És a 3-as típus az pedig az, aki szeretne kijönni a komfortzónájából. And it's all about timing. És minden az időzítésről szól. Who do you think would start in our business? Number 1, number 2, or number 3? Mit gondolsz a 3-ból, ki lesz az, aki belekezd az üzletbe? Number 3. A 3-as a mi emberünk. Even me. Akár én. And I bet even Mickey and Attila and Joseph here. Attila, Józsi és Miki, akikkel találkoztam. I think they're also the reason they're diamonds and they are sapphire, eagle sapphires and all that stuff is because they're constantly on their way out of their comfort zone. Azért gyémántok és eagle zafírok, mert folyamatosan kilépnek a komfortzónájukból és folyamatosan újabb és újabb dolgokat akarnak elérni. Do you understand? Because people who are away out of their comfort zone already, azok az emberek, akik már kívül vannak a komfortzónájukon, they're the ones who meditate whole day. Ők egész nap meditálnak. You know, they are the people who want to find their home, and you know what I mean. You know, they go to India and they don't eat for 20 days. És nem lesznek 20 napig. And you can't get a Ferrari like that. És ezzel a not for me at least, not yet. I want to wait a bit with that.
But the point is that, so we have to meet people who are on the way out of their comfort zones. A lényeg az, hogy olyan emberekkel találkozunk, akik ki akarnak jönni a komfortzónájukból. We cannot make people go out of their comfort zone. Mi nem tudjuk őket erre rávenni. It is their process. Ez az ő saját belső folyamatuk. That is their personal process. Ez az ő saját belső fejlődésük. The only way we can, what only thing we can do, az egyetlen dolog, amit mi tehetünk, like Attila's told me many years ago, amit Attila mondott évekkel ezelőtt. We have to get as much people into our 16-meter a lehető legtöbb embert kell behozni a 16-oson belőle. And some person would be ready to go out of their comfort zone. És lesznek közöttük olyanok, akik készen állnak arra, hogy elhagyják ezt a komfortzónát. If you don't have enough people going out of their comfort zone, ha nincs elég embered, aki el akarja hagyni it's a because you don't komfortzónát, have enough people looking into the ez azért business. van, mert nincs elég ember a 16-oson. Do you understand? Ennyi az egész. But when you use Facebook and Instagram, ha használod a Facebookot és az Instagramot, it's easy to get a lot of people looking at your business. Nagyon könnyű, hogy embereket találja az üzletbe. So one more time. Szóval még egyszer. One more time. Give me a city that you want to find. Kiev? Oké, tehát akkor újból rákeresünk egy városra. Is it Kiev? Like this? Yes. 299,000 posts. So let's press Kiev. Na lássuk Kievet, 300,000 poszt. Okay. So anybody, is there a nail person here? What do you call it? A nail? Van itt valaki, aki működik. Who does nails here? Anybody who is interested in that? You are? So this lady here, she does nails. Happy Space Coco. KK. Van egy kapcsolódási pont a körmök miatt. She does a lot of nails. Okay, she doesn't have much post. Nincs túl sok posztja. Then you can build relationships to her. De például vele lehetne kapcsolatot építeni, hiszen van közös pont. You know, you can write a direct message to her. Hi, I like the way you do your nails. Tehát küldhetsz neki egy üzenetet direktbe, hogy szia, nagyon tetszik, amilyen körmöket készítesz. But I see that you don't have much followers on Instagram. De látom, hogy nincs sok követőd az Instagramon. I just was in Barcelona. Most voltam éppen Barcelonában. Listening to the world's best coach in Instagram marketing. És a világ legjobb Instagram marketing If you want, next time I'm in Kiev, I can show you how. Legközelebb Kievben leszek, akkor megmutatom neked, vagy beszéltünk róla, hogy hogyan tudod növelni a követőid számát. Yeah? You understand? This is a person who is very much out of her comfort zone now. NLP club. Anybody does NLP here? Yeah. NLP, you know Ismeritek az NLP? NLP-t, a neurolinguistikus It's NLP coaching. programozás. It's coaching. Ezek- Neuro-linguistic programming. Anybody heard of Tony Robbins, Anthony Robbins? Valaki hallott Tony He's the Robbins-ról NLP ismeritek? guru of the world today. A világunk legjobb NLP. So if you do coaching and you live in Kiev, you can write this person, look, this person is into learning and personal development and Ha beautiful Kievben jársz things. és érdekelt vagy ugye a coachingban, akkor tudsz írni ennek Could az be an embernek. interesting person. És érdekes ember lehet, látszik, hogy szeret tanulni, fejlődni. You can write, hi, do you do NLP? Írhatsz neki, hogy szia, I'm a professional business coach myself. NLP-ben foglalkozol, és én magam is egy profi üzleti coach vagyok. We should have a coffee one day. Meg kellene innunk egy kávét együtt. vagy You can innunk go, egy you can kávét. be direct there almost. You understand? Érted? So how many messages can you send every day? Hány üzenetet tudsz elküldeni naponta? I have a question. Yes. If you send because of Olga, do you have a nice? Do you have a nice picture? Do you want to Instagram? And there is a Twitter and Facebook. Yes. You use both, and if you Pictures. no, I show you your pictures on Instagram. Yes. No, okay.
this one. Yeah. And you want to send it, Yeah. please, just send. Yeah. Just send a new picture. Oh, send new picture. Yeah, send a new picture, just show. Okay? Uh-huh. Yeah. This one, okay? And I can choose. No, just follow. Igen, és akkor Okay, meg and lehet this osztani. one, you used it, Yeah. Facebook and Twitter, some Every words, time and or- every time or sometimes? Sometimes. Sometimes. Tehát Why? amikor a Sometimes. Facebookra és It's important Twitterre question. csak ritkán. Nem minden alkalommal, hanem The reason is alkalmanként that osztom in meg. Instagram I can put maybe 2-3 pictures in one day. It's okay. Az Instagramra fel lehet rakni It's naponta not 2-3 okay to put oldalt. 2-3 pictures in one day in Facebook A Facebookon ez viszont nem elfogadott. because it's a different culture. Ez egy teljesen más kultúra, az Instagramon That's the oké, reason. a 2-3 kép per nap, de a Not Facebookon nem. more than two, three picture? In Facebook I won't put more than one picture. A Facebookra naponta egynél többet nem raknék fel. Yeah. This is what the rules is 2-3 picture Instagram Max. and max Mm. Maximum one 2-3 per day Yes. and one Facebook, no Wait, more. No more. Thank you. Yeah. It's simple. It's my rule. It doesn't have to be somebody else's rule, but it's my rule because people in Facebook Ez az én szabályom, tehát hogy egyet a Facebookra, maximum 3-at az Instagramra, ez nem kell, hogy mindenkire vonatkozzon, ez az én saját szabályom, de most of them, I mean, they are my friends, right? a legtöbb barátom, So I don't want to put pictures all the time and bother them. nem akarok folyamatosan képeket felrakni és ezzel őket zavarni. Do you understand? Are you getting to understand Instagram now? Elkezdtek Do you see how it works? Értitek, hogy működik? Fantastic. So in the beginning, you have to make the initiative. Az elején neked kell kezdeményezned, te vagy a nyitófél. So if you're talking to 3 to 5 people, if you start talking to 3 to 5 people today, Ha 3-5 emberrel beszélsz ma, 3 to 5 people tomorrow, 3-5 emberrel holnap, and you're doing it every day, és ezt minden nap megcsinálod, next week you have a lot to do. jövő héten elég sok tennivalót The lesz. week after that, you have even more to do. Az azt követően meg még több dolgot And the week lesz. after that, you have even more to do. És még több, és még több. Suddenly you have to hire somebody to answer your questions. Aztán véletlenül fel kell majd, hogy vegyél valakit, I aki don't have the válaszolni time fog. anymore to answer all the questions. Tehát nem marad időm arra, hogy én válaszoljak minden egyes kérdésre. When we went to the South Africa, Yes. I drove my car, Bentley, and I had a watch Audemars Piguet Schumacher model. Yes. It's 80,000 euro, and Bentley. And Kate took a picture about me. Amikor indultunk Dél-Afrikába, akkor mentünk a repülőtérre, és a Bentley-t vezettem, a kezemben pedig volt egy Audemars Piguet Schumacher óra, ami 80 000 euró. Yes. And Kate took the És a picture. Katika csinált egy fényképet róla, My face is not nem only volt rajta az Yeah. arcom, my wheel, csak a kormány Bentley, and my watch, és az Nice. óra. and my hand. Yes. And I get many followers. Yes. And what are you doing when you get a message? Followers, followers, followers. Immediately you hi, or I'm very happy that Mit you csinálsz akkor, like my hogyha picture or a something? követő, egyre több és több követőd van? I would go, you know, if you have many followers, let's say you have 20 new followers, I would go and see who they are, Yeah. and I would use their pictures to connect with them. A követőkkel úgy csinálom, hogy megnézem a fényképeit, és a fényképeit alapján veszem fel velük a kapcsolatot. Megnézem, hogy ki az. Okay, egyáltalán. but if I follow me because of like my picture, Yeah. and immediately, or 1 week later, or two days later, or how? You can just write a message. You can write, "Hey, I'm looking for a leader in." You can see this person is from Helsinki. Mhm. Hi, I'm looking for a leader in Helsinki. Do you have the do you have leadership potential? Do you have dreams to build up your business? A business, for Akár example. rögtön is írhatsz neki, rögtön is lehet neki válaszolni, és mondjuk megnézed, hogy hol lakik, és azt írod neki, hogy vezetőket keresek mondjuk ugye Helsinkiben, az volt a példa, és megkérdezed tőle, hogy van-e vezetői ambíciód, akarsz egy saját üzletet építeni. By step. Do you have a Bentley too? That's why I like a picture or something. Just ask because It's, of I understand your question, but it's a bit different for you Neked ez máshogy. I understand. because you already have so much success, Tehát már te sikeres vagy, and you can actually pick people.
Tehát te választhatsz az emberek közül. And I would bet, Attila, that you don't have the time to take people step by step. You want to find leaders. Immediate. Yeah, especially if you're finding somebody in Finland. Tehát nem arról van szó, Attila, te választhatsz, és te vezetőt akarsz kiválasztani rögtön a legelején, és nem a legelső pillanattól valakit a két pontos szintől építeni. What does it mean? Miklos and my position, we have very nice picture, we can take it, and we can immediately, hey, I like, you like my picture, and I find a leader in your thing. Yeah. You can do that. You can do that because you already deserve it. Mert megérdemled, hogy... Yes, you I deserve have it. proof and I have a good lifestyle, and Yes. maybe I can immediately attack. If you put a picture, at least one picture every day, Minden nap tennék fel egy képet. Ha én te lennék, minden you will nap have tennék at képet. least one person asking you every day to join a team. Egy nap átlagosan egy ember megkérdezni, hogy hogyan tud hozzá belépni. Minden nap lenne egy jelentkező. Because of his lifestyle. Az éles stílus miatt. But so become a diamond, come on. Vigyázzatok, mert jövök. Become a diamond, get yourself a Bentley. Tehát legyetek gyémántok, és Yes. ugyanezt fogjátok ti is elérni. I invest some time in it. Yes. Mennyi időt töltesz, az volt a kérdés, hogy mennyi időt töltesz egy nap a munkában? Most of my messages are at night, around between 9 and 12. Este 9 és 12 óra között dolgozom. This is normal in Scandinavia. I don't know how it is here, but in Scandinavia, in night, between 9 and 12. 9 és 12 között dolgozom a legtöbbet, és azt mondta az elején, hogy azért fektet bele időt. What does it mean? You recommend for everyone that in evening have to post or morning. No, you put the post in the morning, but you have conversation with people at night. Tehát reggel posztolsz, de éjszaka tudsz emberekkel kommunikálni. That's when people very often, I don't know in how it is in Hungary and in Ukraine, and, but in Scandinavia people normally sit down at 8, 9 o'clock after children are sleeping, I think, or something like that, and they do. Az esti órákban lehet velük beszélni, akkor elérhetőek, mert egyébként Morning time, post. the post, and all day reaction, and maybe conversation, and evening work. Yes. Thank you. It's important. Yes. Oh, that's how it is. Why you choose the morning time? Why you choose the morning time the best to post the pictures? Because then you have the whole day to get likes. Azért jó a reggel, mert egész nap ott van, hogy lájkokat szerez. Because people watch their mobiles during the day and they just like stuff. Mert éjjel az emberek alszanak, de napközben ott van a mobiltelefon. And after work in the evening they sit and send messages. So it doesn't matter if you do it 6 o'clock or 9 o'clock in the morning, it's okay, both. I would do after, around 9. Imagine when you wake up in the morning. Akkor felkezd reggel. Like let's say that in network marketers we wake up at little later than normal people, but kicsit később kerül, mint a normál emberek, de so you would take your mobile phone. Who would take your mobile phone in the bed and look at it? Ki az, aki az ágyba felveszi And a telefont, like. és azzal kezdi, hogy And answer some of the questions and like, right? like-ol, és Very normal. So válaszol. you should put a message on in the morning. Tehát jó, ha reggel teszed fel az üzenetedet, hogy akkor találkozom vele. Like everything else, it's consistency. És mint minden más, ez is a folyamatosságon alapul. Again and again and again. Újból és újból, újból és újból. Every Sunday after our family supper, minden vasárnap a vasárnapi ebéd után. I prepare at least 3 to 6 pictures for the rest of the week. Legalább 3-6 képet előkészítek a hét hátralévő részére. And I also prepare sentences that I write. A mondatot és a mondani valót is előkészítem. So that I always have something to write A következő héten, tehát ez egy következetes munka. It's a part of my job.
Ez a munkám része, ez hozzátartozik az én So the munkám. rest of the week I know when and what time and all that stuff that I put out my stuff. Tehát tervezem a következő hetet, hogy mi az üzenet, és mit fogok feltenni, milyen képpel, és mit üzenek. Nothing is coincident. Ez a lényeg, a folyamatosság. Semmi sem Do véletlen. you have a statistic? How many people who like you and you started a conversation about business? From 10 people, how many joined for you? Personally, me, I have very good rate. Nekem a statisztikám nagyon jó, az én személyes statisztikám. I don't have much results like you and Mickey, Nincs még olyan eredményem, mint neked, vagy but I have some results. De vannak eredményeim, So I have a lot of people. szóval elég But sok emberem a van. perfect person would be my frontline Oddbjörn. He's the best in my team in Ő a legjobb social marketing. a social Social marketing, media. a legjobb a csomag. Stand up, stand up. Stand up, Oddbjörn. Give me that. What is result? What is level of your business? You recruited 6 people now, right? 6 people? Just recently? 6 Általában people. 6 embert keres meg. Right now, he's just working all the time. Folyamatosan dolgozik. And he, just in 1 year after he became manager, within the year he became Eagle. Az első évben menedzser lett és Eagle menedzser is. And Only so online media? Yeah. Congratulations. 90, I would say 95% was online Facebook, 95% social online. media. 95%. Yeah. 90%. Sorry? Facebook or Instagram? Yes. Both. Instagram. What's the Mostly same Instagram. percentage? Most. But also Facebook. You use Facebook to bring them in. I'll show you a little bit quickly now. Facebook. Egy kicsit How much time do you have? fog mutatni a Facebookról, majd hogy ezt mire használja, de két külön dologra használja a Facebookot és az Instagramot. So he found, I know that he spoke to at least 60 people. 60. Tehát 60 emberrel. 6 FBOs with 2 CCs. 60 emberből 6 kétpontos belépő. It's really good. I would say really good. 10%. Because he is actually a brand new manager. Mert ő egy új menedzser. He's foolish and hungry. Őrült és éhes. He's actually starving. Hát éhezik. Yes. Moment. Nie. Mikrofon, Olga Юрьевна. Ага. Вот он знакомится в Инстаграме, вот как мы поняли, а говорит он где? В Скайпе? Или где он говорит? Instagramban ismerkedik, és akkor hol kommunikál? Skype-on keresztül kommunikál, vagy? How do you communicate with them? Through Skype or Or when you do the presentation? Yeah. The one and ones. Skype, yeah. But we also have, does anybody here, do you have any online business presentations? Yes. Yes. I also send online business presentation. I have an online business presentation of 10 minutes. Ezeket a 10 perces online üzleti bemutatókat küldöm ki, és azokkal mutatom meg az üzletemet, mielőtt egyáltalán beszélnénk, hogy érdekli-e. Itt jön be az OTS Igen, hát a magyarországi OTS pontosan. And this is for all you, who have success with Forever. Azok, akik sikeresek a Foreverrel. When I get contacts different places, people ask me now. Az emberek tehát van jó pár jelöltem a különböző helyekről, és azt kérdezik. I explain a little bit, send them the video. Egy kicsit magyarázok, és elküldöm neki a videót. And I send them, Eric Worre's 7 steps to becoming a network marketing professional. És elküldöm neki az Eric Worre GoPro könyvét, vagyis hát ez a 7 lépés a sikeres network marketing üzletben. I send them to them, I said, study this. Elküldöm neki, tanulj meg ezt. And I'll talk to you tomorrow. És holnap beszélünk. Okay? The result is, I'm actually just waiting still. We have more than 1,000 people ready to start in Pakistan now, in my team, my frontline. Most arra várunk, hogy több mint 1000 ember induljon el Pakisztánban, a frontomon. Yeah. Because of this. And
Sorry? Eric Worre. Eric Worre. W-O-R-R-E. Eric Worre. Otthon van a raktárban. This is how I pre-qualify the people I want to join in other places. Ott van a raktárban. Persze, a magyar raktárban a könyv, amiről beszél, elérhető. Yeah. Eric Worre. My sponsor Charles. A szponzorom Charles. He has his frontline Øystein. He was only working through Facebook. Ő csak is kizárólag Facebookon keresztül dolgozik. He met one person in Bangladesh. Találkozott valakivel Bangladesben. Sent him Eric Worre. Elküldte neki az Eric Worre-t. Now more than 8,000 downlines in Bangladesh. Most több mint 8000. Number one, number two, and number three, and below in Bangladesh is his downline. Az egész Banglades alatta van most már. And he has never met them. Soha az életben nem találkoztak. Only Skype. Csak Skype. My sponsor Charles has met them, but not his frontline manager. A szponzor. Yes. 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 Okay. А можно еще один вопрос? Вот, или я прослушала, или, может быть, еще не сказал, что 2 трюка, как писать, что писать в Инстаграме. De kell hangosan mikrofonba is, hogy értsék a magyarok. Zsani. Mikrofon normál. 2 трюка, что писать в Инстаграме. Tehát a 2 darab trükk, hogy mit kell feltüntetni, mit kell írni az Instagramban, nem értettem, nem hallottam, hogy mi az a két trükk. She doesn't understand the 2 tricks on Instagram. What you have to type, write to the pictures, the Instagram tricks. She doesn't understand that. Он сказал, что я скажу вам 2 трюка, что писать в Инстаграме. Elmondok Это я 2 доказала. trükköt. Text? Oh, I have. It's coming now. Нет, он сказал. That's now coming. Grand finale. Ez lesz a nagy befejezés. Ребята, $1000 это fine. Just go further to that. Just more. I just want to show you some of the pictures that I hashtagged. So. Oké, akkor most nézzünk egy képet. So you see, I made it purple. Igen, minden lila. And I'm into fashion, so gent style. Megint ez a férfi stílus. I'm wearing Levi's jeans. Levi's farmert viselek. Okay. So next picture. This is me and my wife. We train once a week. We train together. We call it couples leg day. Én vagyok is a feleségem, mi együtt edzünk egy héten egyszer. Then és we ezt have a páros lábnapnak hívjuk. Fitspo couples workout. És ezt a Fitspo és a couples workout hashtaget használom, ez a couples workout, ez a páros. This is blue. És az egyébként kék, de itt lila. Next, please. This is fashion pose. Ez egy divat post. I wear Tiger of Sweden suits. It's a special suit. So anyways, so it's business and fashion. So focus, laptop lifestyle. This is one that I post a lot, laptop lifestyle. Business of the future, gen style. Okay, ezeket for example. használtam. Next, please. This is another one. Breakthing from Bentley. Ez egy I also have one. I have a gold one. You want to go? Wow. Diamond manager. And I have a Bentley too. Oh, here's a Bentley. I'll get there. I'll get there soon. So next one, yes. Next one, you can put next one. My daughter. Hair color is pink too. No. Purple. It's special. Purple is purple, but here you see I have put kids in network marketing. It's a hashtag that we use a lot. Ez a gyerekek a network marketingben hashtaget sokat. So a lot of people in our team put kids in network marketing, and a lot of people go and look at it. És az ember, ha ezt beleteszed, akkor az emberek elkezdik megnézni. And people in my team say they get messages. Kapnak üzenetet.
with people who ask, what's kids in network marketing? Mit jelent ez egyáltalán, hogy gyerekek a network marketingben? And then it's give them an opportunity to invite them into their 16-meter box. És újabb lehetőség arra, hogy a 16-oson belőle kerüljünk. Next picture, please. My son, Bernd Washer. A fiam éppen egy távcsővel. Next picture. This is me before 2009. Az én vagyok 2009-ben. Then you sent to me the bags? Yes, It was you. I was me. I was like that. I remember. Yes, you remember. So this is also, I recruited a lot of people because of this, because of the C9 and FIT program. Emiatt tudok sok embert a C9-es és a FIT programokkal csatlakoztatni, és látjátok a különbséget. But this is interesting because here was a dream. Ez volt az álmom. To lose weight and be fit, it was a dream. Hogy lefogyjak és fit legyek. And Diamond Sapphire was a dream. És a gyémánt szafír is egy álom volt. I was dreaming. Ott álmodtam. Here's reality. Ez pedig a valóság. It's possible. Here what I showed, the top, the top. Dreams come true. Hashtag dreams come true. I was in the top. Ez még mindig benne szerepel a válogatásban a 9 legjobban teljesítőkben. Next, please. Here again, good habits. A jó szokások, ez a good habits. Good habits. Hashtag, ez ezt jelenti. You know good habits? Yeah. Tehát a jó szokások. Next, please. A jó szokásrendszer. And here are the examples I showed earlier. Next, please. Ezek azok a példák, amiket korábban is mutattam. This is a business post. Ez egy üzleti It's poszt. Odbjorn's, my friend who is here, my frontline's business post. Ez a frontomnak aki itt hátul. Monday is a fresh start to be focused. This, the one before. No, before. This picture is the picture that I recruited most people in one day. In one picture. Ez a fénykép, amivel a legtöbb embert sikerült csatlakoztatnom egy nap alatt. I recruited 9 people in one day. 9 embert csatlakozott egyetlen nap alatt. With 2 CCs. 2 ponttal. And because look at this picture. Egyszerűen csak nézd rá a képre. It's written, my office today is the Indian Ocean. A mai irodám az Indiai óceán. People ask me, what do you do? És az emberek azt kérdezik, hogy It's as simple as that. Ez ilyen egyszerű. It's what do you do? Mit csinálsz? And I got a lot of people looking at my business. És sok ember volt kíváncsi egyből az üzletekre. Mikrofon? Belépő mikrofon. Mikrofon. Yeah. Okay. This is very important. Yes. This picture, okay, easy. This lady is my front, okay? She's speaking English and Russian. She has a house here in Lorette de Mar. Yeah. She's not in a hotel, she's Lorette de Mar. If she went to home now, and the same picture, and my office is here, Lorette de Mar. Yeah. And people will ask, how? Yes? Yes. And immediately they have to attack, hey, I'm a network builder in forever, yes? Yes. Yes. Fordítsam meg? Tehát az Attila bemutatta Dinát. Ja, bemutatom. Tehát Dina az én frontom, nekik van itt lakásuk, ő beszél oroszul és angolul, és francia tolmács, amúgy volt az államnak, és hogyha ő most hazamegy, és ő neki van itt házuk Lorette de Mar, ő most hazamegy, csinál egy ilyen képet, hogy a tengerbe belelóg a lába, akkor neki el kell küldeni a picture-t, hogy neki az irodája ma Lorette de Mar, de amúgy meg kazak. It's true? És akkor tudsz szerezni embereket. If I want to move to live here in Lorette de Mar, so it's a good chance to find out here more partners. Yes. I don't know. It depends on the pictures, and it depends on how consistent you are in the pictures. Yeah. Tehát Dinának az volt a kérdése, hogy ha ő ide költözik végleg Kazahsztánból Lorette de Marba, akkor milyen esélye van, hogy ő itt embereket találjon. És erre azt mondta
az Arshad, hogy ez attól függ, hogy mennyire következetesen dolgozik, milyen képeket kommunikál, és kiket talál meg nyilván. And you know, if you can have a picture like this. Tehát el tudod készíteni ezt a fényképet. And they go and look at Arshad Amith. És megnézik a nevedet. And he has only 10 pictures. És csak 10 fénykép van ott. And he doesn't, you know, and there is not much more. És semmi több. Then he wouldn't get much people. Na, akkor nem fog ennyi ember lépni. So that's why I said that your social media is your CV. Tehát a te Facebook vagy Instagram profilod, a te önéletrajzod. And if I see you are a Norway Dali. Yeah. Dali, like Dali. Dali. Yes. Because everybody, if I understand you, just please say yes or not, I am right or not. Everybody problem, and everybody's face, and this is better, yes? Yeah, both. Tehát úgy látom, hogy mi magyarok elkövettünk egy hibát, hogy mindenki mindenféle, hogy hívják ezt? Selfie csinál, vigyorog a foga 6-szor, és közben egy ilyen sokkal motiváló. Tehát we have to learn, take a picture, and pictures have to message to something. Because not a selfie. Az, amit azt mondta, hogy mindkettőre Pose. Can I ask you, why did you choose this hashtags to last month Sri Lanka and grateful? That was probably done on purpose. Yes. Yes. Would you explain me why and how did you come to this point? Laptop business. Obviously, it's a business that you can take everywhere. Tehát az, hogy laptoppal üzletet tudsz csinálni, az végül is nincs helyezkedve. Tehát a teljes korlátlanságot mutatja be a fényképes, mert bárhol felnyitod a laptopot, ahol van wifi, ott tudsz dolgozni. Laptop lifestyle is obviously because it's a lifestyle that you can, you know, it's freedom. Ja, igen, hát a laptop lifestyle azért van benne, mert az egész szabadságot tükröz, oda viszed, ahova akarod, felnyitod és dolgozol. The business of the future is my hashtag or our hashtag. Business of the future az az ő saját hashtagük, amit ők találtak ki és ők használnak. And this was in Sri Lanka. Ez Sri Lankán készült. It's just outside of my apartment in Sri Lanka. A sri lankai lakásomban. And I'm grateful. És hálás vagyok. Yeah. So the people that I recruited, az emberek, akiket csatlakoztattak, they are people who are interested in training. Akik számára érdekes a tanulás. They're people who are interested in traveling. Akik szeretnek utazni. All of them were small people with small children. Mindegyik like volt kicsi gyerekük, ahogy nekem is. You understand? So you will only find people who are like you. Csak olyan embereket találnak. Because they're looking at all the other pictures. Mert végignézik a fényképeket. And they're thinking, this person is like me. És azt gondolja, hogy ez az ember olyan, mint I could do business with this person. Én tudnék vele üzletet építeni. You understand? Azonosulni. I don't want to give you just 15% of the truth. Ez az igazságnak csak a 50%-a. I want to give you 100% of the truth. Nem akarok csak az 50%, nem csak az 50%. Nem csak az 50%-át, hanem a 100%-ot elkezdem. Question. Есть два вопроса. Первый вопрос, как вы определились со своим... Két kérdése van. Első. Есть два вопроса. Két kérdésem van. Первый вопрос, как вы определились со своим цветом? Az első, hogy tudtad megállapítani a saját színedet? Но если, например, тебе нравится пару цветов, какой из них тебе правильно выбрать? Neki angolra kellene fordítani, mert a magyarul angol kéne, mert ő nem érti. Egy orosz volt, meg egy magyar. Well, he's asking again the same question that how can he actually identify his color? So he's asking about the color. Okay. How can he choose the color that will identify his personality? I would start with, what color do you don't like?
Мне нравится черный, не нравится. Черный, White. He likes black color. He doesn't like black color. коричневый, Так нравится или Okay, не I'll make it нравится? easy for you. I'll make Что it. тебе нравится? не нравится. He doesn't like brown and he doesn't like black color. Are you live in Kazakhstan? I never been to Kazakhstan, but I think Kazakhstan has big nature and big skies. Nem megyek Kazahsztánba, de szerintem Kazahsztánban gyönyörű a természet. I would use yellow. Второй вопрос. Yellow. The second question? Какие хэштеги вы правильно выбираете? Если, например, хэштег ставить, Ну ты продолжай. если хэштег ставить, а такого хэштега вообще нет, нужно выбирать именно те хэштеги, которые уже существуют? How is it correct to choose a hashtag? If there doesn't exist such a group with the hashtag that he wants to use, then what to do? So how is the correct way to use this or that hashtag? You have to find a hashtag that is similar to the word that you want to use. Okay? Okay, thank you. That's it. Csak az volt a kérdése, hogy ha nincs olyan hashtag, amit ő használni szeret, akkor hogy találjon olyat? Пожалуйста, первый шаг. Он заканчивается. Да, позвольте, пожалуйста, ему закончить выступление, и в конце, если будет время, тогда вы зададите вопросы. Хорошо, спасибо. Attila, would you mind going further on the pictures? Yeah. I want to, because it's really important that I also show you what to write. Az nagyon-nagyon fontos, hogy megmutassam, hogy hogyan csinálj jól. Okay, just stop, really Mit quickly. ír? Product sales. Ott a termék, ez egy szélszes poszt. I never put the whole product. Soha nincs rajta az egész termék. I just put the part of products. Csak egy pici darabja. So it's written proteins, baby. Protein baby, hát ez egy felirat. Next picture. You see, I have a lot to go in my mouth. Van egy tüb a számba, azt látjátok. And I've written here. Az van ide írva. And I've written here vitamin C. Ide van írva, hogy C-vitamin. 45% of it in this product. 45% van ebben a termékben. Between weights and cardio. Súlyzós és kardió. It's perfect to optimize your restitution. Edzés közben kiváló a regenerációhoz. Right? So people would ask, what kind of vitamin C's are you taking? És az emberek megkérdezik, hogy milyen C-vitamint használsz. If you give me an opportunity to invite them into my product group on Facebook. Ez lehetőséget ad arra nekem, hogy meghívjam őket a termékes I'll csoportba send them a information Facebookon. about the products. Vagy kiküldök neki információt a termékről. Next picture. Let the gains begin. You know, Kezdődjön a gains. fejlődés. Gains put muscles. Igen, az izmok fejlődésére utal ezzel, hogy gyarapodjunk, egész pontosan. Next, please. Okay. So, like I said earlier, connect to 5 people. You send message to 5 people. Most arra beszélünk, hogy hogyan vegyek fel kapcsolatot az emberekkel. Okay. And you just start connecting with them, like I showed you earlier. Ahogyan korábban is mutattam, ennek a 3-5 embernek This is repetition. Next, please. And then you start a conversation. This was one of the first conversations with Othbjörn, the guy that I recruited. Elkezdesz vele beszélgetni, ezek a I recruited him sráccal az első beszélgetések. Instagram as well. Ugyanígy az Instagramon keresztül So találtam őt. I'll really quickly translate. Nagyon gyorsan lefordítjuk. Hi, Othbjörn. Thank you for you liking my picture because this person liked my picture. Úgy kezdődött az egész. You know my friend here? Him. Aki That guy. vele a párbeszéd, és úgy kezdődött az egész, hogy köszönöm, hogy lájkoltad a fényképen. Let me see. Do you also work with personal development? Te is a személyiségfejlődésben dolgozol? He writes, no, I'm studying to become engineer. Nem, én mérnöknek tanulok. What about you? És te? What do you do? Te mit csinálsz?
I say, cool. How does it feel to work, to become an engineer when the engineer market is very bad? Mennyire gondolod jó ötletnek, hogy mérnök leszel, amikor ez a piac csökken? In Norway for many years now we have problems because engineers have no job. Norvégiában a mérnökök nem nagyon kapnak állást. Yeah. I work to help people find better opportunities and build their business. Az én munkám az, hogy egy jobb lehetőséget biztosítjak az emberek számára. He writes, yes, I agree, engineer market is not good. Igen, egyetértek, a mérnököknek nem olyan jó a kilátásuk. What do you work with? Te mit dolgozol te? I invite him into my 16-meter box. És benne is vagyunk a 16-oson belül. I understand very well, he writes. I understand very well, and so on. And then I ask him to send him my video. És elküldöm neki a videót. This is my video. Ott a videó. Link to my video on YouTube. Egy YouTube link, semmi több. And I ask him to look at it and make an appointment with him. Megkérem, hogy nézze meg, és megbeszélünk egy találkozót. To talk to him afterwards. Hogy átbeszéljük ezt. Yeah. He writes, I've seen the video. Oké, írja, hogy megnéztem a videót. I think it's interesting. Érdekesnek találom. And I want to know more. És szeretnék többet tudni. I have heard of this kind of opportunities before. Hallottam már ilyen lehetőségről korábban is. So I'm skeptical. Skeptikus vagyok. But I can look at it. Na de nézzünk bele. Thank you. Köszönöm. If you look at it, can I contact you tomorrow? Hogyha neked is sok, Next holnap beszélhetünk. És telefonszám. That's it. That's how you connect with people. Ennyi az egész. And after Skype? After Skype. És utána vagy Skype. Yeah. Or meet them face to face. Or Depends on if they live in your city or far away. Vagy bárhogyan. Yeah. Here you have some examples of his new frontlines that he have recruited through Instagram. Egy pár példa az ő új frontjaiból. Go further. A lot of people. Yeah, here even more. Let's go further. Yeah. More? Does it go further? Okay. Now I'm going to tell you how to write. Elmondom nektek, hogy hogyan írjatok. Tehát mi legyen a szöveg. Okay? This is important. Ez nagyon fontos. Headlines play a big role. Tehát a cím maga az nagyon-nagyon nagy szerepet játszik. Next picture, please. Has anybody read this book? Valaki olvasta ezt a könyvet? It's called Astrological Love. It was written in 1982. Asztrologikus szerelem a címe, és 1982-ben It was published in a big publisher published it actually. A New York publisher. Publikálta. A well-known publisher. Egy nagyon jól, tehát egy jó nevű, híres kiadó. Only sold 5,000. 5 darab, vagy 5000 darabot adtak el belőle összes. The same lady who wrote this book. Ugyanaz az író, ugyanaz a hölgy, aki ezt a könyvet írta. Same in content of the book, same inside, the same thing. Teljesen ugyanazzal a beltartalommal, tök ugyanazon szóra. The same publisher. Ugyanaz a kiadó. But the headline was different. De a cím teljesen más. Next picture, please. How to satisfy a woman every time. A címe az, hogy hogyan elégíts ki egy nőt mindig. Minden egyes alkalommal. 1.2 million books. 1,2 millió példányt. 1,2 millió példányt adtak el belőle 98-ban. Ugyanaz a két könyv, csak más a cím. My point is, guys, do you want to read this book? No, I'm just kidding. Igen, srácok, akartak egy példányt a könyvből? My point is that what you write is very important. Hogy mit írsz, az nagyon-nagyon fontos. It's the combination, the balance between what you say and what you show. A harmónia a között, amit mutatsz és amit mondasz. Next picture, please. So I want to give you 2 sentences. I think it would translate also to your languages. Két darab kipróbált cím és mondat, amit meg fogok nektek mutatni, szerintem minden nyelvre lehet fordítani. I've learned this from probably the best in the world in social media marketing. A világ legjobbjától tanultam a social media marketingben, a közösségi média marketingben. 2 well-tried overheads. Hát két kipróbált cím.
So, number one, how, Tehát hogyan, and then a comment valami, without. anélkül, hogy. So, how to lose 3 to 5 kilos, Tehát hogyan veszítse for 3-5 example, kilót, without doing boring workouts, anélkül, hogy unalmas edzéseket végeznél, like jogging or mint a unpleasant futás, cardio trainings. vagy a nem kedvelt kardió tréningek. Okay? Or how to be your own boss Hogyan légy a saját főnököd, and earn good money és keres jó pénzt, without having the challenges anélkül, hogy a kihívások nélkül, and the responsibilities és a hagyományos üzletépítő felelőssége nélkül. of traditional business owners. Okay? Another example. How to have a good full-time income. Hogyan legyen egy jó teljes Full-time income. teljes állásbeli jövedelmet Part-time. része munkaidőben. Without it interfering with your full-time job. Anélkül, hogy ütközésbe kerülne a főállásoddal. For example. So the idea is how underscore comment without. Tehát az alap séma az, hogy hogyan legyen valami, anélkül, hogy. So you're playing to people's excuses. Tehát már a kifogásaiban játszol. That is marketing. Ez a marketing. That is marketing. Erről szól a marketing. Two words. Yes. Big difference. A big difference. That is marketing for you. Without. Yeah. How without? A hogyan, anélkül. Like this. Yes. Yes. És Yes. Exactly. ugyanez a Okay. Next example. I will show you an example on how to write. Okay. How I or someone. hogyan, vagy valaki hogyan. Comment. Valamilyen megjegyzés, annak ellenére, hogy. Despite. Despite. Yeah, okay. Yeah. How I have managed to build a good part-time income. Hogyan építettem fel egy jó részmunkaidős bevételt. Despite having 5 kids and a full-time job. Annak ellenére, hogy egy gyerekem van és egy főállásom. How to lose 3 to 5 kilos despite having a busy schedule. Hogyan fogytam le 3-5 kilót, annak ellenére, hogy nagyon szoros az időbeosztásom. How does some people manage to have 3 full-time incomes? Az emberek hogyan képesek 3 darab teljes állásbeli bevételt in one house? Egy háztartásban. Despite both wife and husband have busy full-time jobs, kids and hobbies. Tehát hogyan képesek emberek 3 darab teljes állású bevételt that produkálni egy háztartásban, annak ellenére, hogy mind a feleség, mind a férj teljes állásuk van, gyerekek és hobbiok is. This one. Okay, this is example. For example. Okay, tehát példa. Though my friend Christine works full-time as a teacher, igaz, hogy a barátom Krisztin teljes állásban tanárként dolgozik. She has part-time built herself a fantastic home-based business. Mellékállásban van egy fantasztikus otthonról építhető vállalkozása, which gives her a second full-time income. Amiből egy második bevételi forrásot egyszer. And then extra comment. Imagine how fast a person can downpay their mortgage. Képzeld el, hogy milyen gyorsan ki tudod fizetni a jelzáloghiteledet. And plan to invest in a second home. És tervezheted azt, hogy egy második otthonba fektetsz. If they had 2 full-time incomes. Ha 2 teljes állás bevételével rendelkezik. Okay? So it's storytelling. Ez történetmesélés. I recruited at least 2 people from this picture. Ez a poszt és fénykép 2 új embert hozott. And this one, C9 Fit program, it was one of the early ones. Ez egy a korábbiak közül való a C9-es Fit programos posztom. I finally discovered how to get into great shape. Végre felfedeztem, hogy hogyan hozhatom magam kiváló formába. Without losing focus on everything else that's going on in my life. Anélkül, hogy elveszíteném a figyelmet a többi dologra az életemben. Day 27 of the Fit program.
a FIT program 27. napja. C9 fit program was selling this. És a C9-es FIT programok eladása az egekben. Did you understand? Értitek? Okay? Shall we post the picture we took earlier? Posztolhatjuk a fényképet, amit korábban csináltuk. Amit az elején és végén. Okay, so let's do it. Oké, csináljuk. So and we'll find a sentence together, okay? Oké, együtt megtaláljuk a mondatot. Using what we have learned now. Használjuk, amit megtanultunk. I'm just going to find a filter for this. I need to make the picture more lighter. This is another app, by the way. This app. Ez egy újabb alkalmazás. Fonto. Fonto, write it down. Fonto. If you want to tune your guitar, there is another app really good. It's called Guitar. És hogyha szeretnétek egy gitárt behangolni, akkor ott egy nagyon jó program hozzá. So Fonto is really good to find filters and put in text. A Fonton nagyon jó arra, hogy filtereket, szűrőket találja a képre, és szöveget tegyen rá, szöveget helyezzen a képen. So we take this picture here. Oh, we forgot to save this picture. Most mentjük a képet. We take this picture here. Okay? Okay, megvan a fénykép. And I want to make this picture lighter, so I will use Kicsit világosabbá szeretném tenni a fényképet. Okay? Save this. Mentjük. And then I go to Instagram. Aztán irány az Instagram. Find the picture there. Use this filter. It looks, I think, good now. Ez így jó is lesz. Yes. So, what do you think we should write? Szerintetek mit kellene írnunk? After what you learn now. Azok után, amit ma tanultunk. Let's guess it, guess. No. No, people don't understand Go Diamond. A great seminar that changes your life. I would write. No, How you learn make money without invest, for example. Design your future. How to design a picture. Oh, I could use everybody who is here, who has the opportunity to travel all the way to Barcelona. Mindenki, akinek megvan a lehetőség, hogy Barcelonába utazzon. In the middle of a week. A hét közepén. Right? And experience, have fun. És jól érezzék magukat. Have a great weekend. Legyen egy kiváló hétvégéjük. You know. Who had that chance normally? Ki az, akinek erre van lehetősége? Not many people. Amúgy, nem olyan sok embernek. So I would think like this. Én ezt gondolom, én így ezt írnám. I would write, how can all these people, hogyan tud ez az összes, hogyan tudnak ezek az emberek? 130? 140, yeah. How can 140 people hogyan tud 140 ember have the freedom hogyan lehet 140 embernek meg az a szabadsága? To travel from different countries. Hogy különböző országokból elutazva and come to Barcelona. Barcelonába jöjjenek. Spend here a week. Eltöltsenek egy hetet. Enjoy themselves. Élvezik a egymás társaságát. You know, and enjoy themselves and learn a lot of new things. Tehát élvezik egymás társaságát és egy csomó dolgot tanuljanak. Despite having busy lives with family and hobbies. Annak ellenére, hogy elfoglalt életük van és hobbiuk. And I would write, it was my pleasure to train them how to build their business through social media.
Nekem volt öröm, hogy taníthattam őket arra, hogy hogyan használják a közösségi médiát. Hashtag business of the future. Hashtag business of the future. Hashtag Go Diamond. Hashtag Go Diamond. Hashtag Barcelona Inspira. Hashtag Barcelona Inspira. Hashtag Kick-Ass Fun. Hashtag Kick-Ass Fun. Shall we do that? Yeah. Okay, I will do it later because we have to have time, but I'm going to do it right This is not too much. No, it's enough. It's enough. Not a hashtag, but you wanted to What you wrote? right. It could be a little too much, it could be a little much. It depends on what kind of situation it is, I think. It could be too much if it's very long, but I don't think it's that long. Because my personality, if I just short. Yeah. Short, I read it. More, it's follow. Yeah. Next. Yeah, but then you should do that. Yeah. Mindenki a sajátját. I agree with you. Mindenki a sajátját fogja Mindenki mondani. döntse el, hogy mit szeret. Aha. Okay, people, I want to just finish off this training with this. És ezzel szeretném befejezni a mai tréninget. Okay? Köszönöm szépen. I want to finish up with this. Wait, please wait. People, if you want to do this, if you want to achieve this, you need 2 ingredients. Két hozzávalóra feltétlenül szükséged van. Number 1, you have to have good habits every day. Kell, hogy jók legyenek a szokásaid, a napi It's szokásaid. good habits is the biggest secret to success. A napi jó, megfelelő szokások a legnagyobb titkos. You know good habits, right? Tudjátok, hogy mit jelent. Keep away from that piece of cake. Hagyjátok a darab tortát. Take one walk, 20 minutes. 20 perces sétálj többet. Instead of taking the lift, you take the stairs. A lift helyett használjátok a lépcsőt. You understand? Good habits. Jó Contact szokások. 3 to 5 people every day. Legyen meg a 3-5 megkeresés. Follow up your downlines. Kövess vissza az alsóvonalaidat. Be early for your appointments. Ne kés, érj hamarabb oda a találkozóidra. Leading by example. Vezess példával. Good habits. Ezek a jó szokások. That's the first thing you have to do if you want to succeed. Ha sikert akarsz elérni, ez az első, amit meg kell, hogy érjen. Number 2. A második. Once in a while. Előbb-utóbb. Maybe once, 2 times a year. Egyszer-kétszer egy évben. You have to be a bit unstoppable. Megállíthatatlannak kell lenned. I want to end this seminar or this training with a story. A story. Oké, egy történettel szeretném befejezni ezt a szemináriumot. There was this apprentice, Volt egy student, tanítvány, and his teacher. és a tanító. Okay. A mester és a tanítvány. The teacher and they were working they were carpenters. Ácsok voltak. Okay. So they were one day working in their one day they were working in their shop. Dolgoztak a műhelyükben. And the teacher he has the hottest temper in the town. A tanárnak, illetve a tanítónak egy nagyon temperamentumos. He's a very angry man. Egy dühös típus volt. He has no problem hitting a person. Semmi gondot nem tett, simán megütötte a... Everybody is afraid of him. Mindenki fél tőle. One day they were sitting and working. Egy nap ültek és dolgoztak. A girl comes in. Egy lány. Just 9 years. Egy 9 éves kislány érkezett She hozzá. goes to this hot-tempered man. Ehhez a forrófejű emberhez odament. Puts her hand out. Kinyújtotta a kezét. And she says, és azt mondta. You borrowed money from my mother. Kölcsön kértél vagy kölcsön adtál az édesanyámnak. And she needs it back, please. Az édesanyám kölcsön adott neked, és ő szeretné ezt visszakapni. Give it to me. Add ide nekem. The man looks at her. Ránézett a kislányra. And he says, és azt mondta, I'm in a good mood today. ma jó kedvem van. So I'll give you one more chance to run away. Úgyhogy adok neked egy esélyt, hogy elszaladj. Okay? And they continue working. És folytatta a munkát. The apprentice thought, oh, good thing she's going. A tanítvány Good she's going.
Hogy örült, tehát azt állítva szerint jó, hogy elment a kislány, but she didn't go. de ő nem ment el. She was still standing there with the hand Még out. mindig ott állt és nyújtott a kezét. The angry man looks at her again. Az ember ránézett újból. So you're foolish, you're not running away. Tehát őrült vagy, hogy nem futottál el. She says, I'm not leaving without my mother's money. És azt mondta, hogy én egy lépést sem teszek az édesanyám pénze nélkül. This man finds an iron stick, Felvette egy vasdarabot, egy vasurat, lifts it up, felemelte, and was going to hit her, és strike her down. meg akarta ütni vele. What do you think the girl does? Mit gondoltak, mit csinált a kislány? What do you think she does? Mit gondoltak, mit csinált? She takes a step forward, Lépett egyet előre, looks him in his face, belenézett a szemébe, and says, I'm not leaving with my mom's money. és azt mondta, hogy nem megyek el az édesanyám pénze nélkül. The man keeps his stick up here, Itt tartotta ezt a vasurat, and he stops. és megállt, He doesn't understand what happened. és nem értette, mi történik. He's puzzled. Megfagyott. Nobody has been like that with him before. Soha az életben nem viselkedett még vele is. He's confused. Összezavarodott, He takes down the stick, leengedte a vasurat, puts his hand into his pocket, benyújt a zsebébe, takes out the money, kivette az összes pénzt, gives it to her, odaadta a she kislánynak, takes the money, ő elvette a pénzt, and she runs. és elment. You know what that moment we call it? Tudod, hogy mi ennek hogy hívjuk ezt a We call pillanatot? it an unstoppable moment. Na ez az a pillanat, amikor megállíthatatlan. Once, twice, every year, Egyszer-kétszer egy évben, when everybody goes and sleeps, mindenki alszik, amikor they mindenki step alszik, down, amikor befejezik they say, not anymore, azt mondja, hogy nincs tovább, it's not for me, ez nem nekem való, I'm sick, elég, I got a flu. beteg vagyok, náthás. Everybody around me saying no. Mindenki körülöttem The nem products are mond, too expensive. a termék túl drága, The business is too hard. az üzlet nehéz, This is not for me. ez nem nekem való. It's tough. Ez kemény. Everybody says that. Mindenki ezt mondja. We don't. Mi nem. We don't. Mi nem. That's it. Ennyi.